Ott tolonganak az emberek, geci. Komolyan, nézd meg a chatet. Nézd meg, és meg el se kezdődött. Kamuzol. Nézd már ide. Mit Na. írnak? Nem tudom, hogy mindjárt végignézem. Annyit láttam, hogy Gabi írja, hogy valaki milyen jól tud pizzát hidratálni. Ide erre lehet rakni? Nem. Hol nem rakom ide? Majd várja, mindjárt kitaláljuk a helyét. Na sziasztok gyerekek! Itt vagyunk már, megjöttünk, csak kicsit eltoltuk a zuhanyzást. Ő a bűnös. Ő a bűnös. Nem igaz. Őt nem lehet kirángatni. Miről beszélsz? Alig akartad kiszedni a heréidet a vízből. Ne tagad. Hát azokat a nagy heréket alig lehet. Egy. Nem vagyok Gabi, hogy én kis pici, azt érted így könnyen. És már kezdem. Megfej, még el se kezdted, de már csók. Szegény Gabi. Jó van, Gabi, nem fogom ma szívni a véred, jó api? Aha, ne higgyél neki, kamuzik. Na gyere, ülj ide kicsim. És Helga fogja végigvinni a játékot. A lópikulát, csak én ülök a kényelmes székből, meg hagyj szenvedjem. De akkor cseréljünk már. Miért? Tényleg nem akarsz hozzá nyúlni. Miért itt nem jó ebből az irányból? Nem, kurvára nem. Sőt, gyújt oda a másik helyére. Gurulj be egy kicsit, az ide. Nem férek el. Béna vagy. Na. Már. A kerékkel nem megy meg. Hát, kicsi ez a szoba. Kurva eget. Azt. Na, így jobb. De rég... Menj már ez, de kényelmes ez a szék. Hülye vagy? Ez kurva Na, kényelmes. hát ezért dobtalak Na, innen. akkor ez fogadhat, nem izélsz. Na, de akkor csúsz egy nagyon picit elrébb. Várjál? Így. Várjál. Lehet, hogy kellene nekünk ide egy fény. Jobb. Így jobb, ugye? Hát csak hogy lássam a kamerán. Várjál kicsi. Na. Ezt lehet, hogy tolnál fel úgy, oké? De így nem jó, kicsim. Miért nem jó? Egy picit menj arrébb. Tehát, De akkor pont nem látszom. De látszol majd, csak azt beállítom. Ne izguljál, na így a jó. Na. Szóval Helga ott el... Gici vagyok. Mindjárt megcsinálom. Ügyes szívó köcsög. Na. Őszinte legyek. Cser ASMR. De ez tényleg az. Na. Neked is boldogtam, hogy mindenki Gábor, szia Exter, Gabi, Star Saber és a sima Sabert is azt hiszem láttam itt. Na, micsoda duma ment, amíg ránk vártak. Azt mondom, hogy boldog karácsony, köszönöm, persze emlékszik erre a hülye gyerek, viszont apónak is emlékszik rá, de felejti csak a múltkor nem tudta, hogy ki lett ez a gyerek, kivel régen beszéltem. Most igen, kicsit megzavarodik pár ember. Most ezt nem tudom követni, bocsis kacok. Azt hiszem valami alternatív sztoriban, hogy beef disznóval kerülünk össze. Trágya, már megint trágya. Úgy. Igen, trágya lesz, legalábbis remélem. Nem, épp ez az, hogy jó lesz és nem lesz trágya. Olyan telefonom is... Tudom, szívvel az hivatott. Igen, az apja csoki turmixot ivott, úgy. Amikor így mondta, hogy azt, hogy így tudod, bement azt mondja, tejet kérek, csokisat. Én kurva, olyan viszkit kért volna, nem tudom. Egyébként én már régen mondtam azt, hogy ha lenne ilyen időgépem, akkor visszamennék, és Gabit kiskorába kiherélném. Nem akkor egy görény vagy, de tényleg. De ez nagyon jó lenne. És akkor felnőne ilyen eunukként. Szilveszteri házi lebontó. Gabi, te ennek örülnél, hogy a csecsemő énedet kiherélném? Léci, és ezt kommentáld már, Léci. Melyikkel vagy ebben van? Közben kezelheted majd a streamet. Dehogy is. Na, Elbízom. Röhögök nagyokat. Back to the Future játék. Kamerát állít. Majd mindjárt, jó Ja. igen, bocsi. Csak csinálok neki külön egy izét. Mondjuk az Avengers-t megduplikáljuk. Back to
the Future. Most ennyi elég lesz. Pacekame. Oké, látod, hogy benne vagy? Ő itt Helga, kis párocskám, még őt nem láttátok szerintem. Csak néha így ki lehetett így szűrni így Egyszer. a képen. Majd, így. Jó. Most nem lesz zöld háttér, remélem megértitek. Mit akarok mondani? Na, Back to the Future játék, ez már megvan nekem nagyon régen. Tehát ilyen, tudom, lehet már vagy 7-8 év is megvettem a játékot, de ez egy 2010-es játék. A Telltale Games-nek a gondozásában született meg. A Telltale Games játékokról annyit kell tudni, hogy maga a cég már megszűnt, az egyik hogy is mondjam, legcsúfabb vég érte a készítő céget, mert csináltak egy pár ilyen click and point, ilyen kis mászkálós, beszélgetős játékot, ilyen movie, ilyen choice-based alapú játékokról híresek ők, és egy idő után mégis valahogy csődbe mentek, de van egy ilyen Back to the Future vissza a jövőbe játékuk, ami egy ilyen kind 4. rész, és állítólag annyira nem is rossz, de én semmit nem tudok erről a sztoriról, soha nem vittem végig a játékot, még olyan infomozsákat sem tudok. Egyet tudok, és azt magam miatt, mert egyszer azért elvittem egy ideig, de így a 20%-áig, 30-ig, hogy a kisgyerek dokival fog találkozni a Marty, tehát most a kisgyerek Dr. Brownnal kell neki valamit csinálni. Azt mondtad, hogy... Ennyit tudok róla. De aztán lehet, hogy még másról is szólni fog a játék. Azon nézzek, hogy halljuk rendesen a játékot. Amúgy kb. 70-en szokott jó lenni. Nyomjunk egy új játékot, meg kipróbáltam a... nem tudom, úgy játszunk, hogy mutassa a célokat, vagy nagyon gondolkozni akarunk? Gondolkodjunk. Akkor ne segítsen, köszi nem. De azt egyébként vissza lehet kapcsolni, nagyon szenvedünk majd. Na, Itt hallani a hangfal. add neki oda a billegő szék. Good evening. I'm Dr. Emmett Brown. I'm standing on the parking lot. Igen, ezt már megnéztük Helgával az elején, egy kis easter egg a mozi trilógiából. Székmov. Ezt ki fogom vágni, ezt a szerencsétlenkedést. Nem úgy kivágni, hogy így meglegyen ilyen klipben. Ja, az oké. Buzi tudom. Na, mint te, Gabi? Van egy youtuberünk csinált a légdeszkát, de alapból a légdeszka az létezik. Tehát a filmben az a légdeszka, az működik, csak nem mozog. Tehát nem lehet vele menni, csak rajta állsz, és így megtart a levegőbe. Ennyit kell tudni a légdeszkáról. Igen, egyszerűen nagyon akarom. A billegőszéket. A billegőszék azon most én ülök, mert ez egyébként az a baj, hogy ez billeg, meg leesek róla. Gabi tudja. Hát mert szarrával már használom, ezen mindent csinált. Gémeltem már, meg... Szóval sok mindent csináltam ezen a széken. Igen, ők csináltak a Walking-et, és mondja... Széber, mire, vagy kire értetted ezt a magántanárt? Helgára? Te vagy a tanárom, kicsim. Na, itt van már, jászonyja. Hova lett a kocsi? Ez olyan hülye a doki. Kicsim, egy picit föltekred, az erősítőt van 38-ig. Picit mi is halljuk, mert elméletek nektek a streamre jól lehet hallani, csak itt nekünk most a hangfalon szól.
Kéne pedig tiszta biff vagy api. Nem, te vagy a biff. Te vagy a biff. Igen, barátnőd, de... Hát magántanáromnak is lehet mondani. Lehet, hogy fölrakom őket ide a sarokba, hogy ne szakarjuk el a feliratokat. Maga időgépet csinált egy DeLoreanból? Wait a minute, Doc. Are you telling me that you built a time machine out of a DeLorean? Ez a filmben is ugyanúgy leírált a gyerek. Tedd már közben, nem fogod. Fogom az ölembe. De miért nem? Hát úgy se csinálsz semmit. De akkor egy buznyák vagy, hogy ez valami félelmetes. De most nem úgy mondom. Arfra. Hát azt mondtad, hogy csak én irányítsam. Hát nem dolog, de attól belepofászol. Doc? That's peculiar. Where's the Csak car, elviszi. Doc? Nem hiszem el. Should have called up Akkor meg ide rakom. 27 seconds ago. De akkor nem lesz ebből. Nem ugat. Doc, what happened to Einstein? No need for concern. It's probably just a minor miscalibration of the time circuit. Marty, could you get my notebook? Jó, csak Should be in the beállítottam a toolbox. izét a képet. Tudja, Gabi, férfival is voltam már ezen a széken. Új, te pervers állat. De tudod miért tudja ezt? Mert ő volt. Mert ő volt. Aha. Nem, ő volt a lány igazából a szituban, de amúgy igen. Hármasba toltátok? Az ilyen. Nem, ő volt a lány. Ja. De ő játszott a lány szerepet. Akkor Úgy azért is van az a nyögött. paróka ott a ágynemű tartóban, meg az a szexi bőrcuc, mert ez a Gabié. Aha. Ja, jó. Bocs, Gabi. És akkor énekel mindenki Power of Love. Na. Tartom a bal engem. Ja, hogy így is tud menni. Az tök jó. Kiválasztjuk a szerszámos ládát. Notebook. Got it. Egy Rick és Morty Telltale Games? Hát állítólag újra alakultak. Hallottam valamit, hogy valami van. The thing that makes time travel Hogy possible. hasonló játékok In this lesznek. notebook, I detailed the nearly 3 annak a decades of csapatnak egy scientific része breakthroughs necessary to build a working time machine. If it ever fell into the wrong hands, the consequences could be catastrophic. Let's see. Is mass equals I times z, and e equals the square root of z times c squared, and the Nem így történt, igen. Ez furcsázott, hogy mi van, ez nem így volt, hogy nem jött vissza a kocsi. Jó, lehet minket hallani? to build a working time machine. Wrong hands, the consequences could be catastrophic. Ez egy egyórás volt? Let's see. Doc? Mass equals I times z, and e equals the square root of z times c squared, and the Nem így történt, igen. Ez furcsázott, hogy mi van, ez nem így volt, hogy nem jött vissza a kocsi. Doc, what is it? I've made a horrible mistake. Doc! No! I'm sorry, Marty. Doc, come back! Igen. Doc! Miért ilyen halkan azért? Doc! Made a horrible mistake. Marty, is everything okay? Yeah, Mom. It was just a nightmare. I was in the past, and Doc was there. Igen. Well, you're safe and sound now. Back in good old 1986. Igen, igen. Más idő. De várj, de még a kutya vissza se jött a... Tehát ugye Your a father's teszt nem waiting for volt. you. Huh? Weren't you going to Teszt nem see föl. mother Egy at rémálom that? neki. Holy crap! Ez a Egyébként... harmadik rész után játszódik. Igen, csak álmodta. Amúgy igen. Igen, igen. Más idő. De várj, de még a kutya vissza se jött a... Tehát ugye a... Jó lehet valami. Ideje volt. Az az első epizód címe. Ideje volt.
Amire azt mondtad, hogy elnézést a kezdetleges makettért, kurva jól néz ki. Valami vás plakát, de jó sorozatot is nemrégen kezdtem el nézni. Jó, de jó. Mit tudom, menjünk a Schwarz, a parkolón ki kell nyírni Martit, mert ő lesz John Connor apja. Ja. Végül is, ja. Ja, megnéztük ezt a billés teret is, amúgy. De csak az első részt, majd Ja. a második. Én még nem láttam amúgy. Gyerekkorom kedvence. Egyébként boldog karácsony mindenkinek, skacok, amíg nem mondtuk. Kellemes ünnepeket. Dad, are we too late to stop the sale? Better late than never. You wouldn't believe how much rare stuff Ja, azt there sem is értem, back hogy a here. Dokinak a The city has no utcait right. most árvezik, mert azt hiszik, hogy meghalt. De miért a pont a Mártinak a apja a... Hell-bent on using his land for that new parking garage. And hey, is that a first edition Jules Verne? It's just not fair. Gondolom ő segít ebben At az least egészben things neki, can't hogy get any worse. ne elkutyavetjék hülye embereknek, hanem Itt van Gabi. Biff. már megint piát. Come to see if the old crackpot had Gabi, any hogy buried tudsz treasure? ennyit inni? Nah, I guess I'm just Gabi, hogy nem bírja a piát, ilyen egy sörtől remembering. kész. Ugye? Én is ezt mondom, hogy a billéstedet látni kell. Na, Nem látta, úgyhogy az első részt már ledaráltuk, még van 2. szóval meg kell vizsgálnunk, hogy a Doki nem hagyott-e valami veszélyeset. Tehát ami rossz hatással lehet így a jövőre vagy az időre. Itt is olyan balfasznak néz ki, mint a filmben az apja. Ja, Aha, akvárium. A fish tank? I never knew Doc raised fish. Dokinak volt Doc's akváriuma? fish had weird taste and decor. I kind of like Doc. Órák. I wonder why Doc didn't take any of these with him. a macskás óra, ha? Ja, Gyanús lehet ez a dög, ahogy nyelv. tévé. Does nature contrive it so that even with a time machine, you can intervene to prevent your own conception, for example? St. George-ra. Ott a képen az a falon az a kép, Igen. ami nagyon fehérlik. Na, már mindjárt nézzük. Biff mit keresik? Biff doing here? He wasn't a friend of Doc's. It's a public sale, Marty. Everyone's allowed. Even Biff. Doki ilyen? I'm telling you, this sale is a joke. Doc's only been gone for a few months, and I happen to know. Yes, you've told us he's not dead. He's on a trip. Let's say you're right. Have you considered that this trip may not have been entirely voluntary? De tényleg azért most valaki egy pár hónapja eltűnt, hogy nem szokták az ő házát meg mindent elárverezni. Maybe he's just hiding from his creditors. Jelentős tartozást van. Ja, hogy tartozáson van a Dokinak. És Aha. hogy szerinte azért bújt el. Rosszul ismered a Dokit. Akkor álmodtam valamit. Nyomja arra. Do you think dreams can predict the future? Well, you know I don't go in for that mystical stuff, but I do think they can reflect how you're feeling about the future. What did you dream? Oh, just weird stuff about Doc. Well, that's understandable, don't you think? I guess, but I feel like it was telling me something. De várj, nem kikapcsoltuk ezt a segítséget? Anyámnél. De elvileg kikapcsoltuk. Véletlenül az apja megtalálja Doki párnája alatt a másik képet, hogy még milyen kísérleteket csináltok Mártival az ágyban. Ez egy kicsit perverz volt, Széber. Mi van? De a Doki fajtalankodott Mártival. De a falon van a kép, amire én gondolok. És ez olyan gyanúsan kitűnik, de akkor ezek szerint nem, mert a játék szerint a Dokinak a Hillveli modelljét kéne megnézni. És amikor megvolt ez a game, itt nem jutottam vele semmire. Egyébként én is elakadtam vele egy részen. Nézzük meg a Hillveli. De majd itt van Helga, majd ő kitalálja, mit kell csinálni. Egyébként Helga, képzeljétek el, bármilyen filmet nézünk, tudod mit, bazd meg? Az lesz a izéd a végteszted,
ugyanis minden filmet eddig kitalál, az meg kb. A legelején, hogy mi lesz, én ránézek, mondom, hát veled se érdemes filmet nézni. Ja, és olyat, amit még sosem láttam. Igen. Ezért azt ne hagyjuk Láttad-e azt a filmet, hogy a tökéletes trükk? Nem. Na azt, ha kitalálod, esküszöm mondom, lehetérlek és megcsókolom a lábadat. Jó, ezt live-ba fogjuk közvetíteni, mert itt van sok fültanunk is a dologra. Úgyhogy ez majd live-ban lesz. Bármint a lábcsókolgatás. Majd más is, csak az a onlyfans.com-on, jó? Nem, az csak kettesbe, privátba. Na, most miért? Tudod, milyen jó keresnénk vele? Én már gondoltam arra, hogy csinálok egy ilyen oldalt, ahol ilyen melegő pornó izét, és akkor Gabit így befogom ilyen izének, tudod, hogy ti futtatok. És akkor én leszek az admin, meg az ki, és a Gábor meg ott így ilyen izével el lesz. Rázzal kisegít. Hát meg ilyen kis rezgő-bezgő dolgok. Cuccát, amit itt hagyott. Igen, és csak ez kúra sok lóvé. Ja. Jó, Gabi? Ez most kiklippeljük az adásból. Kifelügyelő kerültes. Oh, that'd be me, son. You? Why? Két öreg lány Once it csinált became cserét. apparent that the bank was going through with the sale, I volunteered to oversee it in order to make sure that Doc's stuff would be treated with a modicum of respect. Isn't that Mondtam, right, hogy Biff? azért az apja, hogy némi tisztelettel felügyeljék a cuccait, vagyis hogy a fia szerette Dokit, és nem akarta, hogy... Jó, oké. Keep looking around. Thanks, Dad. Neked mindig igazad van, kicsim. Tudom, drágám. Úgyhogy nézd meg azt a rohadt modellt. Na, várjál, de várjál, azt mondtad, hogy van egy kép a falon. Igen, ott. Az. Annyira olyan kirikít a többitől, ha megfigyeled, túl kitűnik. De akkor nézd meg, látod, hogy a többi... De a képre nem ír semmi. She's into old stuff. Na, erre mi van? Erre. Einstein tája. Tényleg. I miss Einstein. Nézd meg a hillveli modellt, mert nagyon azon izé. Jó, jó. Doc built this model of downtown Hill Valley way back in 1955. The clock tower in the courthouse even works. Menj az órára. Is that Doc's notebook in there? Hey, that looks just like the courthouse. You gotta hand it to the old coot. Ott He volt was egy good with his jegyzet. hands. Mondtam, az óra. Biff, can I see that a minute? This would look great in my Na, fish be fog tank. csomolni Give the ettől. old carp something new to nibble on. Én láttam Come on, meg I előbb. saw it first. Yeah, I guess you're right. But I picked it up first. Give it here, Biff. Well, well, look at what we have here. Looks like plans for something. What's a flux catheter? It's none of your business. Doc asked me to... Brown's worm food, kid. But this looks like it might be worth something. Ha! De bolond ez a Márti, hát ott az apja, miért nem szól neki? A apja meg megint kiüti a pricsában, mint a filmben, és ezt torkolom. Azért ezzel mindig röhögök, hogy ugye az az alapkoncepció, hogy ez a Biff, ez egy eléggé ilyen, hát ilyen vagány, Igen. Rossz arc, és tényleg így a környék réme, Szó szerint. és egyszer kap egy állast, és akkor örök életére megvan. Még hogy nyűzügek is valakitől gyakorlatilag, mert nem is... Aki meg a környék csírája, Igen. és akkor egy ilyen páfordulás, hogy azért, mert egyszer így kiütik, akkor már ilyen... lesz. De szerintem ez annyira unreal, tehát így szerintem mindenki környékén, így a mi környékünkön is voltak mindig ilyen híres rossz arcok, ilyen környékbeli izék, akiket így érdemes volt elkerülni, vagy mit tudom én, vagy nem újat húzni be, és annyiszor hallottam, hogy azok közül is voltak, akik így leütöttek, tehát nem mindig, tehát mindenkinél mindig van erősebb, de utána mégse lett ilyen csíra, érted? Igen. Igen, a Márti apja, ott a George. A Márti apja fogott ki, ő ütötte ki a Biffnek, ő is beverte egyet, ez tény. De a bálon... De tényleg a Márti is behúzott neki. Behúzott neki egyet, igen. De a bálon ugye a George... Mondjuk tényleg a George
De tényleg mondjuk a George az akkorát bevert neki, hogy full kifeküdt. Az K.O. volt. Mondjuk ez tény. Amikor Gabit én is így... Tehát ott Gabi, úgy, ahogy mondod. Ugye kiütöttem, mert a csajt bántotta meg, erőszakoskodott vele. Gabit én is így ütném le, így ahogy a George a biffet. De igazándiból szerintem Gabira ráfújunk, azt csókolom. Bocs, Gabi, nagy geci vagyok, én is készülj. Egyen meg szegény Gabi. De úgy szeretünk. Szeretés van, csak hülyéskedünk. Szeretünk, vérszívás van, ne aggódj. Gabit nem bántám sose. Na, várjál, most ezt a bifftől meg kéne szerezni ezt a szart. Márti, üss ki te is a picsába. A jegyzetfüzet Just értéktelen. a notebook with Doc's scribblings. What did Doc ever accomplish? Nothing. Well, then it's worthless, right? If it was really worthless, you wouldn't want it so bad. Nem is olyan hülye ez a biff. Megveszem tőle. That notebook Nem wouldn't ér- mean anything to nem. you. You wouldn't even understand what's in it. You calling me ignorant? Ah, vedd meg. Vegyem I'll meg? pay you for it. Lehet az már tetszeni fog much? neki. Na, Not enough. köszönjük. Jegyzetfüzet I just can't let you veszélyes. keep that notebook. It's dangerous. What, is it set to explode or something? Well, in a way. I'll take my chances. I only want that notebook because, well, I'm sentimental. It's like a piece of Doc. Doc's dead. Time to get over it and move on. Mondom, hogy meg kell venni. De tényleg a biffnek ez volt az első értelmes vonata. Meg. De arra már azt mondta, hogy Never nem. mind. Jött a zene. Nézzük meg a agyizét, lehet azt rá kell tenni a fejére. Feels like that was a Really? lifetime ago. Actually, I guess it was. Nem. Zenegép. Lerakta. Ez Let me az. try, Marty. Now, Biff, let Marty have his turn. You got it, Mr. McFly. De tényleg, hogy becsicskítja a George mindig rászol, és ja, igen, Mr. McFly. Viszont most ott hagytam, most szedd fel a dobozt. Nem, ott van megint a kezébe. Francba. Miért nem kér az apjától segítséget? Beszéljünk akkor vele. Hey, Dad. Kapcsolod be a fején, hát ha még butább lesz. Hát ennél butábban nem lesz a bit. That notebook is Doc's legacy. I've got an obligation to protect it. Now, hold on a minute. Didn't you just get done telling me Doc's still around? Off traveling somewhere? Yeah. Then how is Same, it your Marty. obligation to Igen, protect his legacy? az a You izé, can't have hogy it both ways, Marty. ha megfigyeltek, a If Doc's Marty alive, se he can így protect egy his ilyen own túl legacy. okos srác. Tehát, Nem, annyira nem. tehát ő inkább így nagyon tehát leleményes, inkább azt mondanám, tehát hogy ő mindig kihúzza magát a csávából, nyilván azért is, mert egy ilyen kicsit ilyen fürge is, meg ilyen talpra, na a Márti az egy talpra esett, de nem túl okos. Kapcsolatban, igen. Úgy emlékszem, hogy azt jó, ne segítsetek, csak ha majd nem tudjuk, jó? Még matekozunk. De egyébként nekem is az volt a gyanúm, vagyis van még egy izém, hogy itt van az a nagy erősítő, még azzal nem interaktáltunk. Szóval meg tudok küzdeni a saját About problémáimmal. Biff. Dad, Maga gitárt. I know you're trying to Gitár, help. aha. He talks a big game, Végigmenjünk son, but he's not mindent so végigtapizunk tough. I've mindenhol. been dealing with him a long time. Ugye itt Believe me, ennél a I játékstílusnál can az a lényeg, hogy So can mindent I. végig kell keresgélni az egérre, legyen click and point játék. I guess you can. Okay, Ja, son, gitár, ez I'll nekem stay is out of your is. way. But you know where to find me. Gyanús, hogy Menj, I'll keep hagyjuk. looking around. Thanks, Dad. Ezzel még nem. de a Erősítő. gitár is kell hozzá az erősítőhöz, nem? Ja, lehet. Hey, Dad. Why's my guitar got a price tag on it? Sorry, son. Must have been an overzealous clerk. Just pick it up. I'll iron things out with the bank. Ja, és akkor várjál, mert van ilyen tárgylistánk. Tehát, hogy mindig mi az, ami nálunk van, és meg is lehet vizsgálni May not tárgyakat. look like much, but it packs a wallop. The George I fényképe. keep this picture of my dad to remind me that even the most hopeless losers can grow up to be pretty cool guys. Ennyi. Loserből egy menő fickó.
Nézzük az erősítőt. Let's make some noise. Egyébként szerintem ez a grafika az tök jó amúgy. Tehát így a karikatúra. Jaj, de nem ezt akarom. Ezt. It took me forever to repair this thing after I blew it out last time, and now some jerk's gonna pick it up for pennies. Mit mondott? Ja, várjál, párlista. És így. Aha. Oké, most már vágom. Csúcs vagy bébi. Here's an oldie, but a goodie. 1, 2, 3. Hey, look, it's Chuck Butthead. Ez az. Let me show you how it's done. Akkor egy gyökér ez a beef. Martit csak elfélteni, ne aggódj. Úgy bassza hátra, mint a húzat. Now watch me blow the lid off this joint. Whatever you say. Mi az Elvis? Rock on, Biff. Oh, shit. Még Marti haja olyan, mint a csokoládékrémet raktak volna a fejére. Megszereztük. Megvan. Ja. Hát ilyen, ez ilyen rajzszínes egy kicsit, igen. Megjött az autó. Hoppá. A DeLorean. Amúgy akkor beszélünk, nem szét volt filmben. Igen. Mondd, hogy benne van Doc. Nem. Hát tudom, csak kocsi, Einstein lesz belőle. Kutya. A kutyus van benne. Meg Gabi. Olyan visszajön az időbe, te. Megnézem Gabit kisfiúként, hogy milyen volt. És óvodába megint elverni. Jó, csak vicceltem. Mi az, hogy megint? Megint, még becsanálok megint a izélást. Ha nem tudnátok, csak hogy itt tiszta vizet öntsünk a pohárba, amikor ovisok voltunk, és ilyen szabad foglalkozás volt, akkor én meg egy másik srác kitaláltuk, hogy építünk, összetoljuk az asztalokat, és ilyen plédekkel, vagy mikkel, ilyen labirintus barlangot építettünk. És így becsaltuk így a lányokat, én meg a Helgát ott szépen így beoltogattam. Igen. Én meg rendszeresen mentem vele. Persze, mert halálosan szerelmes volt már akkor is belém. Te is belém, szóval. Hát, nekem az több nőm volt amúgy, de úgy igazságosan megosztottam így egyébként. Alló, pikulát. Cuki voltál, Gabi? Folyton velem voltál. Itt egy cipő. Hey Doc, I know I haven't seen you in a few months, but I'm pretty sure this isn't your shoe. Folyton együtt lógtunk, mert még ebédnél is egymás mellett ültünk. Most cirógattam a nyakadat. Engem. Nem meg ki, Gabi. Automatic retrieval? Akkor még csak meg. De nem vertél meg. Nem. Ez nem te voltál. Mi vertél meg valakit? És kaptam így büntetést is. Fejbe vertem egy dobozzal. És ezért beállítottam. Legós dobozatot. Nem legós dobozban mi játéknak a teteje volt. És én játszottam vele, és állandóan el akarta tőlem szedni. És hiába mondta, hogy nem adom, a végén bedültem, és fejbe vertem 3-szor a dobozzal a gyereket. Büntetésig beállítottak a sarokba ebédig. Kb. 3 percet, a 3 perc múlva felszolgálták az ebédet, szóval túl sokáig nem tartott a bünti. Ez így még megvonult. Right, last time departed. Oh, jeez. Azt mondja, én nem jártam oviba, mert verekedős voltam. Gabi, ilyen buta kis gyerek volt. El tudom képzelni, hogy annyira neveletlen volt, hogy úgyis nem engedtek közösségbe. Ilyen kettőzbe tartottak. Még előkészítő suli előtt. Napi, most visszametsz az időben. Na, egyébként nem tudom, figyeltél-e? A diktafonon az volt, hogy a Doki hagyott egy üzenetet, hogy a DeLorean automatikus visszatérő rendszere, hogyha ő ezt hallgatja, akkor azt jelenti, hogy a DeLoreannak a automatikus visszatérő rendszere működik, és az akkora
aktiválódik, ha a dokival valami történik. És most a Martinnak ki kell nyomozni, hogy honnan jött a DeLorean, melyik időből. Aha. És talán ott a dokinak a nyomára akad. I can use those to enter a date into the time De service. most a dokinak nem családja van, és a vonattal mennek. Most ezt nem értem amúgy. Tehát neki ott van már a Verne és Gyula gyereke, meg a nő. Igen, de szerintem... Mondjuk, igen. Mert ugye úgy van vége a harmadik rész, hogy visszajön a Márti, és rá egy... Nem is tudom, egy órával rá talán Igen. megjelenik a doki a vonattal, Igen. a családdal. Igen, mondjuk ez... És akkor, ja, és a DeLorean elpusztul. Tehát Igen. akkor most hogy itt van? Igen. Nem tartok a pincé... Jó, de most... Azt se hiszem, hogy egy korábbi DeLorean és egy korábbi doki, tehát amikor még nincs Már családja, tudós. az akkor nagyon megkavarná a történetet. Na mindegy, játszunk, most nem arról van szó. Igen, de ez elvileg, Gabi, a harmadik résznek ez a folytatása lenne. Nem, ez a negyedik rész Ez magyarul. gyakorlatilag a negyedik rész lenne, hogyha ez film lenne. Azt mondja, ez szerintem az első rész alternatív verziója, nekem ez jött le. Nem, mert ott volt a kép, amikor állnak a doki meg a Márti Igen, a a harmadik vadnyugaton a kép. óra lapnál, Úgyhogy ez számlapnál. megint azért mondható, hogy igenis ez a harmadik rész folytatása. Na minden nyomjuk, szerintem ki fog derülni itt, hogy mi van. Looks like the time circuits still work. Now I only need to know when to look for Doc. Visszamenni arra az estére, amikor a doki bemutatja neki az időgépet, csak hamarabb? Visszamész még jóval azelőttre, hogy akkor este ők találkoznak, és elbeszélgetsz vele, hogy mi fog történni. Majd hagyod, hogy az események megtörténjenek, és egy másik Martival van. Hát ez nagyon bonyi. Hogy egy kicsit belenyúlsz az időbe, hogy ugyanúgy, mint a második részben, amikor, vagy az első részben. Einstein-nel mit lehet csinálni? Majd a What kutya kind of trouble elárulja. was Doc in, tudod. Heine? Lehet igazad van Atis, de különben sok helyen ilyen kicsavart első epizód feeling van. Nem tudom. Vannak részei, igen, de... Ez a cipő, ezt vizsgáljuk már meg. Azt mondja, az időt az egyetlen nyom a doki megtalálásához. Könyv, doki This ez notebook has all of ebben Doc's jegyzetlen plans for doki the összes flux tervrajz a capacitor and the fluxkondenzátor meg a DeLorean. I'd better DeLoreanről, a make sure it gonoszkodom never róla, falls soha ne into the kössen wrong rossz hands. kezekbe. And by wrong hands, I mostly mean Bit. És főleg Biffetért. What do you know about this shoe, Heine? Megszagoltatjuk a kutyával a Great cipőt. Scott! I think he's onto something. Lehet igaz... Ja, igen, ezt olvastam. Szagot fogott a kutya. A power love, ugye Gabi? Kész kólát, kicsi? Okay, now we're getting somewhere. Kólát. Kis szalabut How's this kólát. supposed to lead me to Doc, Heine? Igen, Exter. Azt mondják, hogy jó választás volt itt karácsony estére ez a game. Reméltük. Na, az jó. Na, ide hozott minket a kutya. De itt mi van? De ő a kapuba állt. Tudom, de nézzünk mindig körül. Hogy mondták Mártek, mi van, öcsi, kiestél a hajóból? Mi volt? Az. Leestél a hajóval. Leestél a hajóról. Semmi. Játékterem ajtó. De a kutya a házban. I guess there's time for a quick game. Ott? Nem áll. Nem csak időelizélés, a kapuba menjél. Ó, de kíváncsi voltam, hogy mit csinál. Okay, Nézd már now azt I'm mondta, ready. he. Beszól. Még meg is fejel, ha számtalan vagy. What kind of Most a trouble is Doc Blood in, Rain-tól, Heine? ami karácsonyaton mögött fedek, nem karácsonyatot, Why de couldn't jó Doc lesz. have invented a dog translator? Kinek mit hozott a Jézuska? Meséljetek már. Bizony. Hogy halljuk meg. Gabinak tudom, hogy felfújható Antonio Banderas szexbabát, de és Meg a egy többiek. hozzávaló jó vibrátort. Így hogy csatlakozik Helga, így Ha nem gondolod. vérszíved. Szegény Gabi. Nyilván. Strickland.
Az öreg. Az a igazgató, meg a sheriff volt. Step away from the door. Now, let me get a look Ez at meg ki. you. A vénasszony hozzájársz. Einstein, come Nem on. kell csinálni, Just as I suspected. Who Dexter De neked... Strickland az egy poli, nem nő. Hát de lehet lánya, nem? Az egyik Stricklandnek. De nem. Ö... Kicsoda? Ön kicsoda? Strickland. You aren't related to Vice Principal Strickland, are you, ma'am? Not that it's any of your business. Nővére. But I'm his sister. Edna Strickland, maga meg az egyik semmire kellő. You're one of those McFly slackers, aren't you? Yes. What's old Stephen man King Strick? könyv, meg Batman fehér what lovag else has your brother been átkált. saying about me? Nothing I couldn't have deduced from Az mi a myself, Batman fehér lovag Connor. átka, valami képregényt kaptál, vagy mi? Nem vagyok I'm not a huligán. hooligan, ma'am. I'm a teenager. I wasn't born yesterday, young man. Családi összejövetel Aren't is you jól the tud lenni. miscreant who Egyébként stayed nálunk is on körül Town ez a fő Square gerinc a karácsonynak. Most ugye, hogy between Helga 8 and van nekem, így 8:30 azért in a volt kis decidedly ajándékozás, de amúgy mi unpunctual nem szoktunk. Yeah? All skateboarders are hooligans. It's a Nekem a Jézuska hozott egy kis izét, sólámpát. Vagyis hát gondolom ismeritek, csak kurva régóta akartam, ez egy nagyon jó ötlet volt amúgy, ez Tudom, látod, figyelj. frappáns volt kicsim. Tudom. Meg mit kaptam még? Parfümöt. Ja, parfümöt, meg ő is parfümöt kapott. Egy nagyon finomat. Idén nem kértem semmit, inkább Faterra nővéremnek közös ajándékot. Igen, képregény féleló folytatásának is nagyon jó történet van, szóval Joker meggyógyul. Wow. Na. Van valami ma Can you let me in? számára. I've got something to show you. What is it? Let me see. Mutasd a cipőt. Akkor cipő. A shoe? Now, what would I want with a... Huh? Ha? Stay there! Te ribant, lebuktál. Lebukott a ribi, valami köze van az öreghez. Leave that creature outside! Sorry, Einstein. Elektromos grillsütő. Az is tök jó, az tök jó. És tényleg egy hasznos ajándék tud lenni. Főleg ilyen hajsüt, szállítás, meg ilyenek. Well, took you long enough. There's a lot of stairs. To return the shoe, I mean. I lost it ages ago. You can put it Milyen down félket next vág to ez a the nő? other one. Elég Much furaja az better. öreg lány. So neat and orderly. I suppose you'll be wanting some sort of reward now. Öreg lesz. No, öreg. All Doki I've van got kavar. is tea and candy. But Visszamehet az I'm időbe, hogy sorry I megfordítsa. called you a hooligan. I Ne, tried not to jump to nem. conclusions, but Nem. after all, Nem. 9 out Dehogy of 10 nem. people in this Pont a city Strickland, de mondom, hogy ott a hooligans. nője a It's a vadnyugatról. fact. Look it up. De hogyha most azt nézzük, hogy... Szevasz, Bandes! Szia! Have a seat, Sonny. Hogyha azt nézzük, hogy... most itt még sincs a családja, mert ugye a képen ott van, You hogy... kid! Put Csillog a out fejem. those cigarettes! Ezt hogy érti, hogy csillog a fejem? Szóval, hogyha azt nézzük, hogy még itt nincs akkora családja, mégsem, mert akkor eléggé hajaz az első-második részre, és a harmadik az, hogy most ott a kép oké, de a Doc eltűnt, és csak az első rész utáni Kalamaika eltűnt el. Nézzük, ott a gyerek Mother igazgató. never Nagyon szép could ákos keep kopasz little volt. Gerald És out of akkor her lehet az, hogy clothes. belekavart. Vagy kiderül, hogy a Stricklandnek ő az apja. Ha? Nem várját nővér. Nem, kicsim. Most nagyon elszállt veled a ló. Mi van, csak agyalok. Ez nem baj. De túl agyalod. Nézd meg, ott van a sheriffnek a képe. Igen, az öregnek. Ezt nézem, hogy lehet radiátorral érintkezni. Újságok. Az újságokat érdemes. Touch those! My Nem, ezt úgy hívják, newspapers are in ezt a fajta öregasszonyt úgy hívják, hogy pristine térfigyelő condition kamera. and meticulously organized. Not about to let some street punk get jam all over them.
Kazetta! Az öreg lánynak nem lehet a kazettát megmutatni? Miss Strickland, about your tea. You forgot to turn on the... You! It's spelled with a U! You illiterate vandal! What are these? My editorial trophies. Cat Lovers Quarterly. It's legitimate journalism. Man, she keeps it hot in here. That's the kettle. I'll be right back with some tea. And don't touch anything. Valamire igazad van, azt írja. Access. És nem tudom mi van. Felső újság? Hey, mind if I use your binoculars for a sec? Go ahead, dear. Man, these are powerful. I could see Biff going into the video store. Yeah, you wouldn't believe the filth that boy watches. Yeah, he's nothing but an out-of-control hedonist. Na, Biffnek még nem ismerjük az apját. Azt sose láttuk, csak a nagyapját. Nem, várjál? Nem, az öreg lány, mert a nagyanyjánál lakott a Biff. Úgyhogy a nagymuterről van. Várjál, most mi van? Keres Doki mikor létére utaló nyomokat. Fényképek falon. The candy looks older than I am. A könyv! Hallod? A könyv az asztalon, az nem lehet? Ott, ahol áll a Marti. Ott valami könyv az asztalon. Az. Nem, csak a cukorkát érzékeli. Képekre nem volt, itt semmi. Hát utca az ajtóra, nem hiszem, hogy az lenne a megoldás. Koponya. Azt már nézte, hogy a teáskanna nem forr. Az a Biffot, akinek Márti apja bemosott. Nem. Nem. Én most azt mondom, hogy a Biff apja, az még sehol nem látszott. Egyik rész filmben sem. Csak a vadnyugati nagyapját. Igen. Azt láttuk. Igaz? Vadkutya tenen. Vagy az az ükapja? Nem, az az ükapja volt. Az ükapja volt, mert ugye 1800-as évek, és az a vadkutya tenen volt. És így tudod, így felízért mindenki, hogy engem senki nem nevezhet kutyának, főleg nem egy ilyen... Ja. Ott várja a cipő. Einstein brought me that shoe from the past. But when in the past? Kérdezd meg a nőt. Mikor hagyta el a cipőt? Tényleg? Tényleg. Miss Strickland? Jack! Diane! I know what you're doing behind that tree! És szembe egy házban, hogy a picsában látod? Atis stokin ülsz, az mi? Stoki, egy kicsi széken. Nem, ez a régi szar irodai székem. Mikor vesztette el a cipőjét? Mikor vesztette el a cipőjét? That shoe over there. Látod? Oh, that shoe! Aye, what a nosy Nelly! No one likes a busybody, you know. But... Oh, fine, let me think about it. Yes, I remember. I lost it in a scuffle with a dog. Oh, when was it? Oh, yes, the day that speakeasy burned down. A speakeasy? In Hill Valley? Don't act so surprised, young man. Your generation doesn't hold a copyright on moral depravity, you know. Igen, mindig rájuk zúdul a trágya.
Ez mi a fasz? Karácsonyfa a női lábak összeizélve. Most nem jó. Sorry. Illegális zug, kocsma király. Azt. What's with all these newspapers? This is my personal archive. I've got every issue of the Hill Valley Telegraph ever published. Get out! Every single issue? From 1871 to the present. If it happened in Hill Valley, you'll find it in my stacks. Tehát meg kell tudnunk, hogy az a zugkocsma mikor égett le. Valószínűleg a hírekben szerepel, az újságok biztos megírták, és most mondja az öreg lány, hogy az 1871 óta minden újság megtalálható ott nála, az abban a nagy kupacba. Akkor most meg kéne kérdezni, hogy az újságokat használhatjuk. There must be an article about the speakeasy burning down. Naturally. Yeah, I probably wrote it myself. I was quite a vigyázzon, reporter mert back méreget in az the öreg day. lány. Várj, még elaszkanya, az pakolt ki házat. Well, obviously, the day after the Gabi, te egy speakeasy igazi burned gecsi down. vagy. Nem eszünk majd sütit? Melyiket? Bármelyiket. Van még a mákos, új mákos, de ennék. Adom. Mindjárt hozunk sütit. Wow, a speakeasy. That must have been wild. Is it true they used to drink gin out of slippers like my grandma said? Don't romanticize the past, young man. Prohibition was a time when Szóval ki van szedve az öreg lány gangsters szeme? ruled the town, while honest Beszemöldöke. citizens Ja. quaked in their beds. Ez tipikusan az öreg lány, baszki, hol volt a zugkocsma? So where was it? That speakeasy that burned down, I mean. That was ages ago. If you're looking for bootleg hooch. No, I'm just curious, that's all. I'm a student of history. Student of history, my Aunt Fanny. Yeah, your generation of hooligans and slackers could give two ripe things about history. Miss Strickland? Oh, video store! Huh? The speakeasy used to be hidden in plain sight down there in the town square. Right where that disgusting videotape rental store squats today. Na. So the video store building must have gone up after the speakeasy burned down. hogy már elavult. Following year, as I Hogy már recall. elavult. Itt az ukkocsma a menő. Hol volt a videó? Na várjál, Don't let me szedjük keep you from akkor. your business. Mit lehet én azt mondani? You there! Don't even think about tossing that Kleenex on the ground! Nézzük meg egyszer az újságokat. I told you not to touch those! Csak azért is még egyszer. Bosszantsuk fel az öreg lányt. Várjál, ne, várjál. There's Ki the kell, tudod whistle! meg kimenjen. Surely the water's boiling by now! És most nyúlj az újságot. Igen. Juveniles collide with manure truck. Nice picture. Biff. Írtak róla. De... Most nem találja meg, vagy nem keres ki Brown egy... mansion destroyed. 1962. Jó, hogy mindig No, más that's not talál. where Aha. Doc's stranded. Még egyszer. All right, Einstein brought me this shoe, and Miss Strickland lost the shoe on the day the speakeasy burned down. But when did the speakeasy burn down? I at least need to know the year. Firm announces plans for Lone Pine Mall. Peabody Ranch Magányos to be fenyő. rezoned Tudod, meg for kettő. commercial Igen, volt development. is egy lett, mert leelőtette I picit. don't even know where to start. Erre looking for Helga clues in hívta these fel stats. figyelmet, ez Wish I nekem could fel narrow se it down to tűnt a a year at filmben. least. Ezért keverek a filmednek. Igen, nem tudom, kis okos vagy. Clint Eastwood plunges to death on runaway train. Ne! De szó! Where to start Ne! looking for clues in these stacks? Wish I could narrow it down to a year at least.
Az újságíró díja. Candy looks older than I am. 1984, vagy 1984-re lehetne szűkíteni, nézz a könyvbe, ja, de ezt nem engedi. Vagy az Yeah, újságírói that's díja. peculiar. The water still hasn't come to a boil. Az újságírói díjakat nézd. Várjál, megkérdezzük az öreg lány még egyszer. Excuse me, Miss Strickland? Nem tudod. Doing some stargazing? No, I set my sights on lower things. Tipikus olyan asszony, korai reggeli, megy a piacra csirkér, közben meg lefújtja 200 métert a busz. Ja, Úgy, fú, arra van tapasztalat. banyatankkal így jön mi? Azaz. Járókerettel baszki. Geci, Fut a busszal de szemben. én is emlékszem, mikor középsuliba jártam, és 95-össel mentem mindig reggel a Pongrácon, és full tömve volt állandóan az a busz, bazd, volt, hogy rendesen így neki voltam nyomva az ajtónak, úgy tele volt a busz. És akkor jön az öreg asszony, és mindenki ment dolgozni iskolába, az öreg asszony, akkor kell jönni még plusz foglalni a helyet, bazd meg. Én emlékszem, nekem egy öreg asszonnyal vitám volt a buszon, akkor műtötték a lábamat. Don't let me keep you from your Combomba business. ülök a buszon, rajtam kívül kb. 3-an ülnek a buszon, vagyis full üres a busz. Öreg asszony járókeletet fölkapja, és a busszal szembe kezd el futni, hogy le tudjon majd ülni a buszon. Majd, hogy megvárja a busz pontosabban, ne menjen el. Vagy megáll a busz előtt, nagy nehezen fölszenvedi magát a járókerettel a hóna alatt, és megkér engem, hogy legyek kedves átadni a helyet. És így hátra nézek, mondom, legyen szíves máshova ülni, mert mondom, van hely, nem fogok innen fölállni, nem vagyok hajlandó. Mondom, a lábam miatt nekem ez az előnyösebb, mert nem kell megemelnem a combomat, ugye, mert hogy fájt. És addig vitáztunk, hogy ő mindig itt szokott ülni. De mondom, van más hely úgy, hogy még a járókeret is elférne, mert annál az ülésnél a járókeret pont nem fért volna el. És hogy ha műtötték a lábamat, akkor én miért mászkálok? Mondom, ha maga meg járókerettel van, miért mászkál? Mondom, futni egész jól tudott vele az előbb. Would you mind if I stepped out for a minute? I just remembered a video I've got to return. Do you have to go? I get so few visitors these days. And I'd hate to have to tell my brother, your vice principal in charge of discipline, how rude you were to me. Especially with graduation coming up and all. De is zsaroló, geci. Nagy geci az öreg asszony. Hogy lehet valaki ilyen undorító zsaroló buzi? Mondom, a macska díjakat nézd meg, hogy mi a tökömet. Hogy mikoriak. I didn't even know they gave out trophies for best litter columnist. I told you not to touch those. Nem tudom, mit kell csinálni akkor, de azt mondta, hogy a videóték, most itt vannak javaslatok, írjátok, hogy Edna a szesztelen idején vesztette el a szüzességét, vagy cipőjét, mikor leégett egy illegális ital mérés, kocsma, mi épült a helyén, de már mondta azt, hogy a videótéka, és mondom, akkor jó, akkor kimegyek, hogy megnézzük a videótékát, de nem enged ki. Radiátor. Megint. Megint laggolok. By now. És a könyvet próbáld meg megnézni. Arra nem akarra, vagy a cukorkára. October 28th, 1985. Authorities still mystified by mall's shootout. I don't even know where to start looking for clues in these stacks. Wish I could narrow it down to a year at least. I guess I'm stuck here for a while. Jeez, they all look like they've got sticks up there. What's that, dear? Nothing. That's what you get with these cheap, foreign-made kettles. But trying to find an American one nowadays. Ez meg szemszínű. Miss Strickland? So the video store building must have gone up after the speakeasy burned down. The following year, as I recall.
So the video store building must have gone up after the speakeasy burned down. Following year, as Nem I szület, recall. de hülye. Írtam annak a majomnak, hogy szóljon a gyereknek, hogy most tud nézni linken. Don't let me keep you from your business. A Lili akarta múltkor nézni minket. Ja, nem linken, streamen. Akkor streamen, tök mindegy, tudod mire gondolok. De most nem vágom akkor mit kell. Nem engedj ki az öreg lány. Korka. The candy looks older than I am. És ennyi. Nem engedj se ki, se be, sehova. Ezek itt nem, a cipőről nem tudjuk, a díjról nem tudjuk. Ez itt nem, a konyha nem. Az újság nem. Minden olyat megnéztünk ennél. Az öreg lány nem, nagyon nézzünk még egy tippet. Nem tudom, még egy javaslat. Egy épül. Szembe lévő. A távcső! Távcsővel. Mind if I take a look? Go ahead, dear. Hillbeli videó. Új építve 1932-ben. Rebuilt in February 1932. Úristen, Marta, elfelejtett, hogy működik az ajtó, majd is feledék. But when? I need a date. Don't look at me. I'm far too old for 1931-ben you. égett le akkor, mert azt mondja, egy évre ráépítették újjá. És az 32, Akkor megint kiküldjük az öreg lányt. És az alapján. Kimegy, és megkeressük ez alapján a cikket. Pontosan melyik napon égett le. Mert aznap vesztette, valószínűleg az a kutya, aki lecsarkodott a kislány öregasszony, az Einstein volt. Let's Valószínű. see. Ground broken on site of former speakeasy. Singer vanishes. Hill Valley Expo delights crowd. Soup kitchen exposed. Here we go. Speakeasy arsonist slain. Legal procedure gave way to old-fashioned vengeance last night when a mob descended on the Hill Valley police station. The suspect in the speakeasy arson case, a drifter known as Carl Sagan, was pulled from his... Carl Sagan? It's Doc! Killed by a mob. What's the date? June 14th, 1931. Jeez, I gotta rescue him. A dokit lecsukták. My newspapers! Sorry, Miss Bebörtönözték. Strickland. Carl Sagan néven. You've gotten my history out of order. Oh, do you know how long it'll take to fix what you've done? Oh, get out! Get out! Get out! Meg a véget kizavart. Police! I'm being attacked by hooligans! Marty! Tudja, mikor Where you kell been, visszamenni son? az időbe. And what are you doing in that getup? Didn't I tell you? Yeah, mate. I got the lead in the school play. We're doing... Grapes of Wrath? Right. Oh, Steinbeck! Ja, lehet, Who are you playing? Vitókol Leoneva. Never mind, you don't have to explain. I'm sure whatever it is you're up to, you know what you're doing, right? I hope so. Hey, A Gabi egyszer sometimes you felökött gotta egy go öreg out lányt on a a buszon limb for the állóban, mert nem ones you fért el. love, right? Lehet ilyen Wish geszi. my dad Amúgy had tényleg. understood that. Gabi, te egy Won't stay utolsó, away too long. te tudod mi vagy, mint a Barely know I was gone. Buford Tenen, egy ilyen akasztófára való utolsó lókötő vagy. Hát, tényleg szégyed Ready to go, Einstein? Nagyon aranyos az a kutyus. Ja. Jó. Time Időáramkörök bekapcsolva. Flux capacitor. Fluxy. Idő Okay. megadása. If Doc's Ugye gonna get igen, killed on június June 14 14th, volt, 31-ben. 1931, I'll just show up the A day dokit before nem bebörtönzik and meg get him őket. out. I hope you know what Kivégzik, you're doing, igen. Doc. Az meg. Vagy 8 férfi. Igazam volt. Segítsenek, tehát a kollégának szóval, hogy puspolj már el! Ezért most megiszom még egy sört bánatom. Na, egsapi.
Gabi a legnagyobb király! Királyság. Úgyhogy nem. Azt mi is nézhetnénk, nem szóval. Csak olyan 11 évesen nem Miért? Én annyi évesen kölcsönöznek ki a videótékában. Hát a gyerek mese. Az Addams Family? Igen. Nem izé, majd. Mi hány évesen nézed ezt, mint 20? Nem, de... Vannak benne. Jó, majd megért. Kell egy kis... Nem kell félteni mindig ezt a gyereket. Hagyj féltsen meg. Nem kell, ennyire nem kell. Gabinek nem csak a feje nagy, hanem akkor a keze is. Nem, a fas az nem, Gabinak nem, 11 centit mér, Nem, Gabi. az a baj, hogy a Gabinak az egója nagy. Nem, más nem. Miért látod, Gabi? Nézd, te is állandóan. De ez én vagyok! És akkor mi van? De én hozzá tartozom, vagy én. Ah, de nem. Nem. Áú! Látod, Gabi, most megvédtelek. A Wednesday sorozatot szeretném megnézni, de ezt a majmot még nem lehetett rávenni. De tervben van. Ez, hogy ezt a majmot. Az vagy. Einstein, where'd you go now, boy? Mozunk fölsüti. Hozzák, kitart vissza. Szóval, lementem szóval vízé. tartod a népet? Mindjárt jövök, az asszonyt itt hagyom, jó? Kérdezzetek, most bármilyen titkot elárulok, amíg nincs itt. Hú, a Gabit nagyon fog érdekelni pár dolog. Kérdezzel, hát ez privátban is tud, fönn vagyok neki pénzem. Aha, azt adja neked a jó Isten, hogy Gabinek kiadják vissza. Most még felirányítod ezt? Jó, majd te visszajössz, ezt irányítod. Úgy, hogyha nyomva tartod, akkor... Neki kapja be, mi is szeretünk, Gabi. Nézd, ezt a Martit állandóan elbasszák majdnem el az úton. András Balázs, buktadat is velem nézi a Wednesday-t, jó? Jó, de Gabi vagy Bandi vagy szoktunk inni, vagy filmet nézni. Ezt mikor szeretném tudni? Hát ezt Nem nem mondom, mondom, nem buktál le az elmúlt nem évben. mondom el. You're the only man Már in the 4 street, hónapja nem and I'm looking találkoztunk. for a man in the street reaction. Hozod azt a Naturally, sütit, you vagy know még about the elhozod explosion that vissza? destroyed this illegal gin Megvárom, establishment. míg áll a karakter, I read about kíváncsi it, miért yeah. beszélnek. What's your opinion of Carl Sagan, the stranger who single-handedly did what the law has been unable to do for 10 long years, namely, rid Hill Valley of the scourge of liquor? Na, mindjárt jövök. Na, A gyerekek. Kész te is? hát nem tudom. Vagy miért kész a tiédet? Hozzá valamit, ezt majd lopok a tiédből. Megcsalsz? Milyen dolog ez? Hát, drágám. Már 4 hónapja meg vagy csalva, ne haragudj. Hát figyelj, Lois Lane is újságíró volt, úgyhogy nem véletlen van itt, hogyha azt nézzük. Ki tudja. There's got to be some sort of mistake here. Doc, Carl wouldn't do something like that. It's surprising the lengths a person will go to when it's a clear-cut matter of right and wrong. You've got an honest look about you. You do support the side of righteousness, I trust. You can mark me down as a supporter. The young man said, flashing a boyish yet virile grin. Hill Valley needs more upstanding youths like yourself. Do you have a message for the vicious gangsters who still roam these streets, no doubt plotting to corrupt our citizens with another den of booze, sin, and debauchery? Na jó, de ez a játékhoz azért Ati kell, szóval itt idáig eljutottam, itt inkább megvárom, mielőtt még...
Ask him where I can get the address. Ah, I see. Because you want to blast it to smithereens just like Carl Sagan did. With public-spirited citizens like you around, the lawless element will be on the run in no time. Mr. May I get your name? Yeah, it's... Igen. Én ilyen édesség függőségem van benne. Amíg nem ettem bele egy partot, rendesen így remektem, bazd meg. Ezt látom. Almás nem kérsz? Nem, most nem. Hogy hívjának? Ja, mit kérdeztél tőle? Amúgy lemaradtam. Ő támadott-e valamivel, de nem emlékszem, hogy mi van. Nagyon miért neki valami? Tudom. Jó. Nem az a Ja, másik. másik. Michael Corleone. Thank you for sharing your candid opinions, Mr. Corleone. Edna Valamit nagyon Strickland, Hill támogat. Valley Herald. Itt a nő! Már van az öreg asszony. Ő a I Edna. know. I Igen. met you back. I mean, I'm familiar with your work. You read my column? How sweet! I know it's just an etiquette column, but I believe it'll lead to bigger and better... Ilyen kedves. Einstein, no, down, boy. Is this wretched creature yours? He assaulted me once before. What's got into you? Aggressive dogs must Fogadjunk, be hogy az kept öreg on nő leash at all gyújtotta föl, times. az meg a It's the law. Look it szeszpiádát, up. hogy mi a fotona. Doc, I gotta find Doc. Szeszpiáda. Jó van már! Hogy is tudják, mire gondolok? Nem mindig megy a beszéd, ne lepődjetek meg, légy szíves. Nyilván is. Na, szóval ezt a nyilván üzét, ezt a zugkocsmát szerintem ő gyújtotta föl, és azért gyanús az Einsteinnek, mert a kutyák megérzik ugye a rossz szándékú embereket. És másodszor látja a nőt, és másodszorra is megtámadta. Vagyis a nőnek biztos, hogy köze van ehhez az egészhez. Na jó. Mi van? Mi ez a na jó? Mondom, lehet. Még jó vagy. Elég remélős piócóságról 10 perc alkalmasra elküldi. Szépen. Étermon Mafia család. Corleone az a keresztapába volt, tudod? Michael Corleone. Utálja a kutyákat, hogy már mérgesről kell a nőre. Na, nagyon kicsi, nem irányítottad? Nem, most te pillanat te vagy. Ne add ide, nem. Nem. Tartsd nyomva, és akkor amerre mozog, arra meg. És mutatja nyíl, hogy merre megy. De mindent így vizsgálgass, amikor megállsz, De nem akartam megállni. hogy így tudsz-e vele érintkezni, akkor kiírja. Ha nem ér ki semmit, akkor látod, ott kiírja papírbolt rajta. És akkor vizsgálga, ez ilyen vizsgálós game. Jó, nézzünk be. Én legalább tudok enni, hogy ő játszik. No. Kész almást? Nem. Gabi, te kész? Hoztam neked is I sütit, guess this Gabi. is where the speakeasy burned down. Csak hát How ugye did nem Doc vagy ever itt, get ezért mixed up in megeszem that? Nem is adnék Gabinak. I wonder who Gabi really Bakárra burned down nincs the kiszarja. speakeasy. Nem? Hát ennyi. Just think, in 55 years we'll be able to rent 5-year-old movies in Mindig this spot. Gabival vagyok. Just think, in 55 years we'll be able to rent Gabi nem 5-year-old érdemli movies in meg this a spot. barátságom. Már rájöttem. Just think, in 55 years we'll be able to rent 5-year-old movies in this spot. Négyszer nyomtunk már rá. Merre tud meg menni? Mit kell csinálni? Nem arra felkeltő erre? Arra próbálunk rájönni. Oda. Na, most rányomtam. Mi nem rá? Ja, kezd meg a dokit, jó. Tehát tudjuk, hogy a dokit megvádolták azzal, hogy ő gyújtotta föl Igen. a kocsmát. Valószínűleg börtönben van, nem? És mit kérdezett a nő? A fiatal újságíró? Valaki, nem tudom már mit támogassunk. Várj. Jó, papírt nem veszünk. Ez mint a mézetsában. Csak az így
Hey, can I get some moose? What does this A look kutya, like? igen, A az hunting után lodge? Gabit mindig, engem imádnak a blökik. Hülye. Azt mondja a Gabi. Engem imádnak a blökik, azt mondja erre a bandi, azt, hogy csak addig még be van kenve a segged után. Szegjegetsz. Jó. Sírok. I'm not so sure I want to stay in a place that welcomes transients. Nem semmi. Én meg mi a cápa. Wow, looks like they used a real shark. Hiebb itt nincs semmi az utca fele? Majd tudod. Ott már vége. Menjünk tovább. Hogy tudom megfordítani? Hát sehogy, csak ha mész, akkor tudod, hogy változik a kamera. I'm not so sure I want to stay in a place that welcomes transients. De semmiért nem találtam. Várj kicsim. Látom, lesüllyedtél. Markham, ezzel az irányítgatás nem megy, ezt már megmondtam. Borbély üzlet. Azon már csinált valamit? Igen, de nem akar hajat vágatni, úgyhogy... Jó. Nekem mondjuk egyértelmű. Nem azért jött vissza. Papírból. Ügyvédi iroda. Gale, Zemeckis, and Fine, attorneys at law. No Gale solicitor. Zemeckis. Azok a készítők nevei. Nagyon nagy. Robert Zemeckis. Bob Gale. Nem. És be is megy rajta. Hello? No solicitors! How can I help you, sir? Without any money, I don't really have any business in there. Igen, kicsim, ezt tudod melyik út? Ez. Nézd már ide. Ott az óratorony. Tehát ennél a pontnál a kb. Áll a Márti, itt csap bele a villám a Dolorinba, és itt... Megy, aha. Ez Ott kurva. az óratorony. Hogy itt ennyit lehet sétálni, aha. Na, ezért mondom, hogy ezt te irányítod, nem én. Vastagabbat vágja fókuszusba, mert szétesik. Tudom, legközelebb én megyek. Hát most is jó lett volna, te mentél volna. Csajod vagyok, nem a csicskásod. Még. Most még ellenáll, tudjátok, elején vagyunk. Én nem tudom. Kid! Grandpa? That's Mr. Tannen to you, Artie. What are you doing out here? Well, I was getting kind of De hungry. mi, eszed, So I hát nem figured eszed. I'd come down here for some free soup. Just thought I'd come down for some soup. Think, McFly. The DA's throwing around subpoenas like Babe Megjött a helyi I don't basszájba. think Ruth's a pitcher anymore. Shut it. If one of those subpoenas landed in the hands of my number cruncher, I'd be in a whole lot of trouble. I could even get sent up the river. You wouldn't want that, would you? Would you? No, of course not, kid. All right. That's better. What are you looking at, Ez punk? nem McFly, ez így. Keep your eyes on the soup, kid. Well? Well, what? What are you still doing here? Sorry, kid. I'll just run back to the safe house. Látta? You do that. Mozgásából. And McFly, Aha. Yes? that hat's too flashy. You better let me hold on to it. Now scram! You got it, boss. And don't come out until I give you the all clear. I swear, if even one of you mooks could add 2 + 2 without your fingers, I'd dump that wimp into the lake. Hey! Anyway, I'm off to make myself irresistible. Don't let anyone burn down the shop while I'm gone. Celestina. Nekem a izé volt kedvencem, a Agrippina nagymama.
Várjál, most miért vagyunk itt bent? Ki ez a I better not talk to him. I don't want to mess up his timeline. Maybe I should go to the jail and talk to Doc before I start dialing random people in 1931. Lazy hands make a man poor, but diligent hands bring wealth. Maybe that's my problem. Lazy hands. Miért laktak az orszavak a sivatag There's no way I'm gonna keep that door open without some help. Micsoda, miért laktak az orszarvúak a sivatagba, a piramisba? Na miért? Hát is inkább Leia hercegnőre hasonlít. Tudom, Gabi. Te erre szoktál álmodozni, hogy én nézem? Erre veri. Szerintem is amúgy. Van az a kis videó, amit nekem is küldtél. Akkor valaki meghekkelt még a csajnak. Az bandiból. Okay. Na, és akkor szerintem a Gabinak is megvan. Never mind. Aztán ott bejössz neki avval a hosszú hajjal. Mondjuk elég szép csaj lennél. Volt régen az az app, ami teljesen átváltoztatott nővé, és azt megcsináltam képen, majd megmutatom. Esküszöm, tényleg jó nő lettem volna. Majd kérem képet. El kell mentenem, legyen mivel sakban tartani, hogyha rossz vagy. Babarban ott laktak az orszavak, piramisban, a sivatagban. Mi van? A babar mesében? Az elefántosban. Erre kurva emlékszem. Tudom, van az a mese, de hogy ez... Nekem sem, mert ugye vannak az elefántok, vannak a izék. Bejön nekem Atis, meg ki is megy. Ja. Szóval milyen, mikor azt mondod, hogy amikor bejött az élet, én rögtön kimentem. Egészségem. Egsapikáim, meg boldog új évet, meg boldog karácsony, minden lófaszt. Ez milyen jó kívánság. Boldog minden lófaszt kívánok neki. Are you his lawyer? No. Then scram. Doc! Marty! Doc! Mekkora az öreg! What are you doing here? You sent for me, Doc. I did? When? May 14th, 1986. 1980? The automatic retrieval system, of course. I'd almost forgotten about that. So what's our plan for getting you out of here? Plan? We don't need a plan. We don't. Not in the slightest. The police picked me up for that speakeasy fire a couple of weeks ago, but the DA hasn't got a case. They're releasing me tomorrow morning. So basically, I traveled 50 years into the past to deliver your car? Sorry about that, but it's so wonderful to see you. We have a lot of catching up to do. Yeah, you might want to hold off on that, Doc. Great Scott! I'm going to be gunned down by gangsters on the steps of the courthouse. Why would they do that? Guess they didn't approve of my burning down their speakeasy. Very funny, Doc. Maybe now we should come up with a plan. A plan? Right. But what? Hey, maybe I could talk to the gangsters. I'm about to shoot the wrong guy. I don't think the criminals of this era are going to be very receptive to a complete stranger telling them that their secret assassination plan is misguided, do you? Why don't I take the DeLorean, go back in time before you were arrested, and stop you from getting caught in the first place? Don't even think about it. Without my unjust incarceration, the events that sent you into the past might never happen, resulting in a paradox of continuum shattering proportions. Jeez, we've been back together for 5 minutes, Doc. You're already talking about the end of the universe. De tényleg, I missed that. Don't be ridiculous, Marty. Mindig ezt I was csinálja. only referring to the Magasságos end of the hegyek. universe as we know it. A téridő kontinum. Megszokhatni a börtönbe. Figyelmeztessük a hallgatóságot. És akkor talán nem.
Why don't we try to tough it out? Bocs, most nem azért arra jöttem. Jó van már. With a bulletproof vest or something. That might work with one or two bullets, but from the looks of this article, it appears that I'm going to be mowed down in a hail of Tommy gunfire that rendered the innocent stranger little more than a pulpy mass of bones and gristle. Who writes like that? According to the byline, one Edna Strickland. I should have guessed. Why don't we tell the authorities? Tell them what? That my friend from the future has proof that I'll be murdered tomorrow? They'd ship us both off to the loony bin. And trust me, you don't want to see the inside of a 1931 insane asylum. Well, I suppose I could just get some dynamite and break out of jail. No, that's far too dangerous. Not just to me, but to random innocent people in the past. The repercussions could be... That's it! What's it? My rocket-powered drill. You have a rocket-powered drill? Not yet. I haven't built it yet. You've lost me, Doc. Listen, a few months ago, my 17-year-old self sent in a patent application for a rocket-powered drill. I abandoned the project after I never heard back from the patent office, but the prototype should be nearly complete. Great, I'll just run back to your lab and... No, I said nearly complete. You need me to help you finish it. How the hell am I supposed to sneak a half-finished rocket-powered drill into your cell? Így fog a fiatal kisfiú Dokival kapcsolatba lépni. Megkéri, hogy készítsen egy fúrót, ennek saját magát megszokja. Rocket-powered drill to break you out of jail? Precisely! Hol találom? Okay, let's say I go along with this crazy idea. Where can I find you? I mean, the other you. How should I know? It was over 50 years ago. Why don't you go over to the soup kitchen next door and give my house a call? They'll know where to find me. Nem azért, de 50 éve voltak a Doki 60, valány éves It'll 80. cause irreparable damage to your digestive system. És még 61 évesen két gyereket Don't csinál. worry, Doc. I'll get you out of here in no time. I'm not worried. Once you and my younger self put your heads together, you'll be unstoppable. Szóval, megtaláltuk a Dokit, telefon egy Brown rezidenciára. Ó, azt tudom, hol volt a telefon. A konyhán. Nem tud futni, de tud, de jó. Tud futni. Akkor ne táncoljanak most vele. Tényleg. Ez nem tud táncolni. De akkor hülye vagy. Itt volt be a izébe. Kajázóba, vagy hol volt az? Kajázóba, ott tevette az izébe. Ez hol volt? Itt. Ja, ja, az itt. Ide kell bemenni, itt volt telefon. Aha. Azt mondja, magasságosság, köszönöm a valósági jó élet, kolbász kivégző Erzsike vigye, és amúgy visszamennék időben, én Gabit nagy gangsterné tenném, ő lenne a felső 90-es éveket, nagy maffia leszámolásáért is. Benne vagyok, vigyél vissza, meg Tupac Shakur halálát, ő lenne CG, az új, nem Picked Wrong House Full. Ez ennyi, ez komoly, mindegyik egytől egyik olyan dili, mint én. Ja, nem is tudom, keverek vagytok. De tényleg, ezt így végigolvasod 4 ember különböző írásod, mind a 4 egy bullshit. Sírok, geci. Imádlak tőle. You picked the wrong house full. Az amikor azt akkor mondja, amikor bemászik az ablakon a házukba, és a négerek laknak ott, tudod? Aha. És akkor... Igaz, Széber, azt akkor mondja, csak eredeti nyelvem. Az angol szinkron. Jó van már. Hát te is rányomhat. Most már rányomtam. Nyomjad, kicsim. Brown resident? Hi. Do you know where I could find Emmett Brown? Young Master Brown is currently tending to his clerking duties at the courthouse. Who may I say is calling? The courthouse? Doc never told me he worked at the courthouse. Akkor vissza ki kell mennünk. Majd én irányítom, te meg egérez, jó kicsim? Ne, te csinálod. Hát, hogy az egéret csak annyit kell, hogy kiválasztani, hogy mit beszélni, meg az ajtóra nyomjál rá. Légy szíves, jó? Megtanítom az asszonyt játszani, kezdjük nagyon az alapokkal. Ha ezek is a végén én nagy gamer lenne. De, álmodod. Nagyobb, mint én.
Ami nem mint olyan nagy lenni. A bíróság nem ott van a de... idejében? Igen. Ez a futás, gici. Miért a pavilóra mentél? Ott van Einstein. Hey, how you doing, Einie? Megint kis kutya. Don't touch those! These are very sensitive legal documents. Nobody is supposed to handle them but sworn officers of the court. Papa, I mean, Judge Brown says so. A Doki apja bíró volt. Most már ezt tudjuk. Nice to meet you. I'm Michael, Corleone. Emmett Brown, but I am a law clerk, not a doctor. Now please get out of my way. I have important business to transact. Naturally, H2A multiplied by the... Várjál, nem szabad békélnünk szerintem. Állj meg! What am I missing here? Or do we take H's stance of him hitting the line operator? Well, in that case, H... Listen, Emmett, you don't know me, but I'm your friend. I'm not big on friends. They get in the way of work. Van egy fontos feladatom számodra, nem? Come on, Doc. Emmett, drop the legal act. I got something more important for you to do. Mr. Corleone, I'll have you know that the law is the very mortar that holds society together, and we in the legal profession are like brick masons building the edifice of the future. Your dad tell you that? Every morning. Mit csinálsz? What's this important business you're up to? It's a legal matter, very complicated, very abstruse. I need to obtain 5 sets of initials on every copy of this writ of indemnification before Judge Brown can even think of granting a waiver to the party in the first part. You have no idea what it's about, do you? That's how important it is. Nem tudom. So, Emmett, what time are you through with work? Depends. On weeknights, Pop Azt mondom, sometimes hogy én keeps nem me in the vagyok. office till 9. 9 at night? Nagy Today's gyere. Saturday. Right? So I probably won't get off before 10. Nem vagyok. Aztán kezdjük az apok az egér monitorgépet bekapcsolom. Hát azért ennyire nem kell, de nem kocka a Helga. Egyre azért hülye nem vagyok, azért ezt nem kell tenni. Dread bíró az apja. Ez hülye. Felfelé nyilván előre, nyilván jobbra, balra. Pörög a doki mindig. Amúgy olyan a feje, mint a Jokernek, már csak át kell színezni. Jaj, Széber, te ha nem tudnám, hogy nem drogozol, azt hinném, hogy be vagy állva. Bármelyet, be vagy. What do you say? Try to tempt me from my duty with sugary beverages. De mindig csak pornót nézett rajta. That's my one passion in life. Besides, if I left before 8, my pop would kill me. Sounds like you're a little scared of your father. Scared of my father? Pop is the most learned, just, incorruptible judge that Hill Valley has ever seen. The only people scared of Judge Brown are people with a dark secret to hide. And I don't have a dark secret to hide. Várjál, hogy kell megmutatni? Fejbe verem vele, vagy csak rámutassak? Azért ezt tisztázzuk. Sounds like you're a little scared of your father. Scared of my father? Pop is the most learned, just, incorruptible judge that Hill Valley has ever seen. The only people scared of Judge Brown are people with a dark secret to hide. Ki mondta, hogy drogozok? Melyik hírportált szavazás? I understand you're working on a new invention in your lab. Invention? You must have me mixed up with somebody else. I'm in law. I have absolutely no interest in science. Newtons are required to maintain a Hát ez nem sikerült. Come on, wait up a minute. You again? Can't you see I'm busy? A fúrót mondtad már neki, hogy... Igen. See, I'm sort of in the science business myself. That's why I sought you out. Not that I care in the least, because science is the furthest thing from my own area of interest, which is law, but I don't believe you. It's true. I'm a scientist. So tell me something, Mr. Scientist, from your vast storehouse of scientific knowledge. Egyébként nem azért, de... Leg bone's connected to the thigh bone? Amazing. Állj meg egy kicsit. Nem azért, de... Ha mindig... Tehát
én most a Martinak a fejével gondolkozván, tehát azért már egy pár dolgon azért átesett ő meg a doki. És mindig, mikor ez volt, hogy visszament vagy bárhol, bármikor kellett a dokival együttműködnie, akkor nem volt ilyen, hogy ez mindig odament, és megmondta, hogy mi történt. És segítenie kell. Tehát szerintem a gyerekényével se kéne ezt, igaz gyerek, de meg kéne mondani, hogy figyelj, kész egy időgép, és kell a fúró, hogy mert bajba, tehát hogy mindent elmondani. Igen, de lehet, hogy a gyerekénye, ugye... Az még nem fogná fel úgy, igen. De akkor is ő a doki. Az lehet, hogy ő a doki, de a gyerekénye még nem gondolt arra, hogy időutazás és a többi. Az időutazásra való gépet, meg ezzel kapcsolatos dolgok. Na jó, de ha belegondolsz, legelőször is, mikor 50-be bekopok hozzá, és még az a szarral akkor is lesokkol a doki, hogy időgépet fogok csinálni, de aztán mégis segít. Na igen, de 55-ben azért már ott volt, hogy egy 40 év körüli fasziról beszélgetünk, vagy mennyiről. Itt meg még egy 10x éves kisfiúról. Hát, hogy téged 10x évesen odaállítanak, itt figyelj már, föl fogsz találni valami olyat, amivel mit tudom én, a világbékét megteremtett, 10 évesen nem hiszed el. De most 30... De muszáj, de ez most muszáj lenne. Jó, de most 30x évesen meg jönnek, hogy igenis meg fogod váltani a világot 20 év múlva, azt hamarabb elhiszed, mint 10 évesen. Szóval ne felejtsd el, hogy itt azért más. Igen. Okay, so you don't want your old man to know. That's fine. Listen, we all keep secrets, but I'm telling you, you can level with me about this science project of yours. I am not a scientist. Go ahead, ask me what 17 éves, azt mondta. What does E equal? I have absolutely no idea. See? I don't know where you got your information from about me, mister, but you're wrong, wrong, wrong. Most hagylak békén. Mert ne menj el! Rohagyj meg! Nézd meg, elment. I better not. Those lawyers sound kind of nasty. Szerintem menj vissza az öreghez. I better not. Those lawyers sound kind of nasty. Menj vissza. Just give me a chance. Harassment's a federal crime, Mr. Corleone. Come on, you can trust me, Doc. Emmett, it's your future I'm looking out for, in more ways than one. What are you talking about? I'm talking about you and science. Oh, that word again! If you insinuate I'm a scientist once more, I'll sue you for defamation of character! Tényleg hülye ez a 17 éves dok. Mondom én, nem tudja neki, hogy esett le a WC-t. De az még nem itt történt. Harassment's a federal crime, Mr. Corleone. Kissé ilyetnek hangzol. Sounds like you're a little scared of your father. Scared of my father? Pop is the most learned, just, incorruptible judge that Hill Valley has ever seen. The only people scared of Judge Brown are people with a dark secret to hide. Akkor menj vissza az öreghez a cellához. Nem, még nem hagyom abba. Emmett, about your... Say it. Jó van. Csak ne bántsál már. Nem bántalak, de akkor sem. Will you just give me a chance? Harassment's a federal crime, Mr. De Corleone. ugyanazt mondja. Nem baj. Emmett, about your... Say it. Jó, menj vissza az öreg, várjál, majd megyek. Úgy futam át, mint Gabi. Ó, Isten. Itt vagy, Gabi? Mindig eltűnik, Gabi. Nem bírja a kiképzés. Itt volt a bőri, vagy hol van? Itt és ott mellette. Itt. A másik. Psst, Doc! Marty! Have you found my younger self yet? Igen, és hülye, mint a seg. Hát találkoztam a fiatal bényével. Well, I met your younger self. Great! And I gotta say, you're kind of uptight. What? You won't even talk to me. I find that hard to believe. Tell me what happened. I tried asking him about your rocket drill, but he says he's not a scientist. What? What? Oh, Father. What's he got to do with this? In 1931, I was still deathly afraid of my father discovering the truth about my scientific predilections, so I carefully kept them under wraps, practicing science at odd hours, away from his prying eyes. That sucks. It sucked a lot.
Fortunately, I eventually stood up to him, but right now, my younger self probably thinks he's been sent by my father to check up on me. What do I do to convince Teen Doc that I'm not a spy? Biztos AIDS I'm not sure. Hogyan vettem Szerintem ilyen az első, nem? You know, your younger self seems really dedicated to the law. It's a facade, I assure you. I had to keep up appearances to appease my father. What do I do to convince Teen Doc that I'm not a spy? I'm not sure. Why does your younger self mutter all the time? Muttering? Why would I be muttering? I never mutter unless... The Hill Valley Expo! The Expo? Yes, the Expo! How could I have forgotten? In a few months, the younger me will put on a demonstration at the Hill Valley Exposition, my first public foray into the world of science. Everyone in town will be there, including a number of noted inventors who shaped my career. So, it was a big success? No, it was a miserable failure, but it was a spectacularly miserable failure, one which marked my transition from an amateur garage scientist into a professional seeker of truth. Nem. Azt hittem. Jó nagy a pocakom. Jó meghíztam. Lassan. Felhízlal az asszony. Csoki, meg süti. És baj? Nem. Akkor jó. Most mi legyen? Most már akkor belem van, mint Gabi, ne? Gabi. Micsoda? Igen. Nem tudom akkor. De azt mondja, Doki nem tudja, hogy hogyan bizonyítsuk be, hogy nem vagyunk kém. Igen. Yeah. Pécs Expo-ban nem jön véletlenül Doki bemutatni valami találmányt? Nem hiszem. You know, your younger self seems really dedicated to the law. It's a facade, I assure you. I had to keep up appearances to appease my father. Let's talk about your younger self's problems later. Okay, but don't forget we're on a bit of a deadline here. Hogy segítsen. Ott jön. Látod? Orba vágom. Megfenyegetem. Ennyi. És jó barátok leszünk a jövőben. Wait, is that even... Will you just give me a chance? Harassment's a federal crime, Mr. Corleone! Sounds like you're a little scared of your father. Scared of my father? Pop is the most learned, just, incorruptible judge that Hill Valley has ever seen. The only people scared of Judge Brown are people with a dark secret to hide. And I don't have a dark secret to hide. Damn it. About Don't say it. It's by the inverse of the derivative of the speed relative to the speed of... Kérj segítséget, nem tudok rájönni és hogy az előbb is adták. Ez ki ez az ember, várjál? Most ezért akartam a bíróságon. I don't need to go in there anymore. A Brown rezidencia telefonszáma, ahol a izét találtad a fiatalabb emettet. Doki jegyzett fizetésben, nem lehet valami. This notebook has all of Doc's plans for the flux capacitor and the DeLorean. I'd better make sure it never falls into the wrong hands. Brown Estate, Klondike 51038. Hiszem a kazetta az. Mi kísérletezel, bazd?
Álmos vagy kicsim? Nem. De most megkérdezed megint, hogy hol van a doki? Brown residence. Nem csak, hogy... Mi olyan lehet? I better not talk to him. I don't want to mess up his timeline. És a konyhán a csávó? Okay. Hey, never mind. Kérdezze, bozd meg, hogy az életben már rokonni fognak. Menj már rá izé. Mire? A kutyára, Einsteinre, hogy ez ott van a parkban, azt csókolom. Nah. After all the trouble I went through getting this thing, there's no way I'm letting it out of my sight. Várjál. De én nem megy le az útról. Szabályosan közlekedik, ahogy kell. Doc's notebook doesn't belong to him. Okay, actually, it does belong to him, but not yet. In any event, it's probably a really bad idea to give him a book full of all the things he hasn't invented yet. Igaz lenne még tényleg egy izé. Don't think, Emmett, think. H to the A multiplied by the inverse of A. H to the A multiplied by the inverse of A. Multiplied by the inverse of A might well be equal to A's expectation. Itt miért nem fut? Nem értem. Jó kérdés. So, Doc, does this ring a bell? Don't think, Emmett, think. H to the A multiplied by the inverse of A. H to the A multiplied by the inverse of A. Good grief! Is that me? I sound so... Young? I was gonna say intense. I forgot how wound up I used to get. Yeah, but what are you muttering about? Oh, that's easy. It's Ivanov's conundrum. Just tell my younger self that H equals a Hamiltonian operator. Won't giving him the answer mess up the time stream? Only if it turns out that reality is actually nothing more than a holographic illusion created by the interplay of subatomic particles on a vast two-dimensional membrane. So... It'll be fine. Készítetes szitek bosszában volt Mustafáról. Már megint Star Wars a téma. Most itt vissza a jövőbe játékot nyomunk, Ja, nem Star Wars-ról. Will you just give me a chance? Harassment's a federal crime, Mr. Corleone. Semmi. Maybe H equals the Hamiltonian operator. What did you just say? I said maybe H equals the... Hamiltonian operator? Yeah! Great Scott! If H is a Hamiltonian, then H to the A multiplied by the inverse of H can only be the same as the expectation value for A. That's it! That's the solution to Ivanov's conundrum, the problem I've been wrestling with in my head all week! I'm sure you would have figured it out by yourself in a day or two. The way you figured out how to build that rocket-powered drill. Where did you learn so much about science? Well, it's like this. You know about my rocket-powered drill? Then there can only be one explanation. What? You're from the patent office. I confess I didn't quite know what to expect when I sent the paperwork, but I never expected this. Welcome! I'm at your service. What can I do for you? De milyen jó rájöttél, hogy mit kell csinálni.
Szükségem van a rakétafúróra. Nagyon nagy szükségem van. Can I see your rocket-powered drill? Of course, of course. Naturally, it's just a scale model, but it's nearly operational. I can show it to you, say, first thing in the morning. Nekem ma este kell. Nah, that's no good. I need to see a full-size model. That's fully operational. Tonight. Otherwise, we'll have to award the patent to a competing inventor, Dr. McCoy. It can't be done. I mean, it might be possible to construct a full-size working model in that time frame, but I haven't got the main ingredient for the fuel. I'll get it for you. What is it? 190 proof grain alcohol. And you know how difficult it is to get a hold of alcohol these days. Especially now that someone's blown up the speakeasy. And besides, there's no way I can get off work until I've delivered this subpoena. Part of the investigation into the business affairs of Kid Tannen. Is it vitally important you see that rocket-powered drill today? Yes. Is it vitally important you deliver that subpoena today? Yes! Listen, I'll help you deliver it, and I'll see to it you get the alcohol you need. It'll help you get that drill finished by tonight. Deal? Deal. Here's the subpoena. I've got to subpoena my grandpa? It's Kid Tannen. Hey, I just saw him at the soup kitchen yelling at Arthur McFly. I'm not surprised. Arthur does the books for his business. What kind of business? That's what the DA is trying to find out. Let's go talk to him. No! Why not? Kid Tannen can tell us where Arthur's hiding. Yeah, well, he can also have us fitted for a Chicago overcoat. Igen, a vulkánbolygó a Star Trek. Ott is emlékszem, amikor olvastam erről, mert Tony építette a softvert, tetszett Marvelról nem volt szó. Micsoda Marvelról? Most a full keretén elhisz, hogy 5 másodpercet a hülye gyerekből Einstein lett. Igen. Na várjunk! Most ide adott egy idézést. Igen, I need to get this subpoena into Arthur McFly's hands, so young Doc will have the time to help me bust old Doc out of jail. De... Igen. Hey, Miss Strickland. Oh, hello, Mr. Corleone. Try not to draw any undue attention my way. I'm on the trail of a hot new scoop, as we in the newspaper business say. What's the scoop? I've heard rumors that something shady is going on at the Sisters of Mercy soup kitchen. It's under new management, you know. And oh, we mustn't jump to any conclusions, not till the facts are in. I hope to heaven it is just a rumor. That soup kitchen is the front line in the good fight. If it goes bad, what will happen to the Stay Sober Society? Not to mention all the charitable institutions that depend on me for soup deliveries. You make hot soup deliveries? It's one of my many small contributions to the good cause. Healthy bodies, healthy souls, or so one hopes. I pick up barrels of hot soup at the kitchen, and I deliver them hither and thither. Hill Valley Orphanage, the St. Francis Xavier Ranch for Unwanted Children, Foggy Mountain Home for the Incurably Insane, Shady Acres Rest Home. Oh, I can barely keep track of them all. It's a very big job. What's the Stay Sober Society? You haven't heard of the SSS? They do the most marvelous work, taking hopeless drunken bums and turning them into former hopeless drunken bums. I'm one of the founding members. And not to say that I was ever, well, you know. Anyway, we've always met in the cellar of the Sisters of Mercy soup kitchen, but for some reason the new managers don't want us down there, so we're stuck. We've got nowhere to meet. I'm sorry about the way Einstein lit into back there. épített vasember páncél, igen. Well, I hope you've learned to keep him under control. Yeah, I found someone to keep him distracted. Egyértelmű, én is azt Very csinálom. good. Now let's see if you know your multiplication tables. Hey, I can help you deliver soup, but I donate a lot of time to charities. Oh? Which ones? The, Mario Brothers. Ah, yes. The Italians do so many good works. If you'll just fix it so I can pick up the barrels of soup,
Now hold your horses, let's not get overeager. I drive the soup cycle in this town, and I'm not about to turn it over to an upstart. But if you're well connected with the local charitable institutions... Yeah? You can let me know when they're running low on soup. Azt mondjad neki? As a matter of fact, I do know a local charity that's running low on soup. Oh? Who? The Farm for Unwanted Children. Perhaps their parents don't want them because they eat too much. All right, Edna, just think of all those poor unfortunates and hold your nose. Mr. Donnelly! És ezt nem értettem, ezt a szállat, hogy itt most mi van. Én sem. Pedig olvastam egyébként, Mario, ugye a Super Mario. Na várjál! Várok. Most hova vigyük ezt a papírt? Az a izével kéne a Tenen mafiózóval beszélni egy kicsit, igen, nem? megkérdezni. Na, a megplány hülye, hát menj vissza a kajádába, ott ül a Palia az asztalnál. Az a McFly, neki visz idézést. Miért? Nem, az nem a McFly. What the hell, Matches? You got kiwi all over my Kizavarta a socks. McFly. Sorry, boss. Levette a sapkát, a kalapját és kizavarta. How about you? Huh? I'm sitting at a shoe shine booth. You walk up. Biztos? Either you're here to shine my shoes, or you got a death wish. Which is it? Cipőt pucolni. Tudod beszélgetni. I'm looking for a guy named Arthur McFly. He's my, sort of a relative. Well, he's my employee. He's very busy today. Tudja? Since you're Arthur's boss, you know where he is, right? He's at the, office. Where's the office? I forget. Tudja mikor te? So, when do you think Arthur will be leaving the office? When I tell him he can leave the office. Hey, you missed a spot. Isn't that Arthur McFly's hat you're holding? It was McFly's hat. Now, it's my peanut bowl. Could I buy Arthur's hat off you? Could you keep your mind on your work, huh? Shoeshine boy? Hanging on to my peanut bowl. Can I have some peanuts? Why not? I'm a magnanimous kind of guy. Go ahead, knock yourself out. Várj, ne. Úgyhogy mi a fene az mi? Hey kid! Yeah? What the hell is that? Hey! What'd you do? Give me that hat, you lousy crook! Emmett! Emmett! Sapkában lehet a cím. Nobody makes a monkey out of Kid Tannen! Trágya. Már megint trágya. Ow! Fix me up! Igen, nem tudnak átugrani a kerítést. Aki mindig ez leves aljába beszélt, futás. How did you learn how to move like that? Sandlot football. They used to call me the Streak. Get out! Na várj. Megvan a alapja. Igen. My grandpa may be a little wimpy, but he's got great taste in hats. Szóval azt mondta, hogy az irodájában van. Az hol lehet?
Ennek a Tenen csávónak hol lehet a... Benn a borbéba. Igen? Szerintem igen. A papírbolt. I don't need anything in there, and I don't have any money. Hol van a borbély? Ott mentél, másik irány. Még... Ott. I better not go back in there. They're angry, and they've got scissors. Azt mondja, te kockáztatnál egy ugrásra, hogy ki lesz. Öcs. Mekkora manővert lenyomott az öreg. Szépen öltönyben lesz. Hol lehet az irodája? A mondat is közül, hogy iroda felett ajtó mellett átsorol. De az nem az ügyvédi iroda. Az mi az a tone? Visszajött a pina. Valahogy a biciklit kéne szerintem megfelelni. Hey, Miss Strickland. Oh, hello, Mr. Corleone. Try not to draw any undue attention my way. I'm on the trail of a hot new scoop, as we in the newspaper business say. Ezt már végigjátszottuk. Most a végül elmentem. I got a book. Oh, where? Biciklire nyom. Nice bike. Huffy? Huffy? I'm not huffy. I'm passionate. Passionate about justice, safety, law and order. Never mind. Azt hittem, hogy lehet itt szerezni. Ja, ez tud Tenenről a fiatal izé. Mit tudunk How about Kid Tannen? What do we know about him? He's loud, he's obnoxious, he's not very bright, and he doesn't like anybody getting in his way. Yep, that's a Tannen, all right. This subpoena's for Arthur McFly? Have you seen him? For a few seconds in the soup kitchen, but I think he's gone back into hiding. Brilliant deduction, Einstein. You have to deliver a lot of subpoenas? Father's always sending me out to do these dirty jobs. He wants to expose me to different kinds of people. All he's exposed me to is a lot of new curse words. We'll get that subpoena delivered. My name isn't... Michael Corleone! Meg ettől most. Yeah. Szukadik. Szia Bandi, jó legyél. Most kacok, akkor nem tudjátok, most akkor szabad a gazda. Nézzünk javaslatot. Azt a játékban Mártin használt egy tárgyat, hogy megtalálja annak tulajdonosát. Hogyan? Kutya, bazd meg. Hey, honey, come here for a sec, boy. Jók a tippek amúgy a játékban. Hey, boy, can you find the guy who belongs to this hat? Where's he going? Only one way to find out. Tényleg a kutyusz, bazd meg. Szóval. Yeah? Who is it? It's McFly! Shh, I know! Hey, Arthur, can you come down a minute? Do I know you? We've got something for you. It's a subscription to the Accountant Weekly. He won't come out if he knows why we're really here. No, right.
I'm not interested. And besides, the boss won't let me leave the room. Sorry, some other time. Ez nem jött be. Igen, tehát ezek tényleg van a kutyával megszagoltatni a kalapot. Now. It's me again. Please come down. Why? We've got some important information for you, but we can't yell it. It's private. Then put it in a postcard and send it. I'm stuck up here till the boss tells me I can leave. Sorry, some other time. Ebben a megfelelő családban szerencsétlenként is családi vonos. Igen, de érdekes, hogy a Márti meg nem olyan. Tehát ő meg ilyen tök talpra esett. What now? A kalapját mutassuk. I'll give it back to him after I give him the subpoena. I don't need to push it again. Arthur's already there. Jó, nem látom. Someone's playing tricks on me. Igen, azt akarom, a családtagost, igen, jól mondod, Gabi. Akkor nem tudom, tehát igen. Most nem tudom. What now? Mondjuk jó lenne, ha nem menne vissza, hogy nekem mindig csöngetgetni. De valami lehet... Please come down. Why? Akkor családtagok. I'm your mother's great nephew. You mean my second cousin? Yeah. Glad to know you, but I can't leave this building till the boss says so. He's given strict orders. Sorry, some other time. Need any help? Never mind. Nem jó, igen. Most a izét nem akarom, hogy mondjuk neki a... What now? Itt egyébként még nem rögtön... Arthur's already a little freaked out. I think showing him a picture of his yet-to-be-born son could turn him into a vegetable. Na, hát az volt, hogy az Einstein... Megnéztem, mi a tipja a játéknak, hogy az Einsteinnel meg kell szagoltatni a kalapot. Mondtam, hogy a kutyához van köze? Igazad volt. Most itt vagyunk a Arthur McFly-nál, de az Istenek nem akar kijönni, mert azt mondja, hogy a Kid Tenen, a főnöke megtiltotta neki, hogy kijön az irodából, és már mindent próbáltunk, és nem. Még egy szöveget nem. Please come down. Why? A törvényképség. Represent the law. You don't want to go against the law, do you? No, but I don't want to go against Kid Tannen either. And he ordered me to stay put till he gives the word. Sorry, some other time. Semmi, nem akar kijönni, mert meg van neki tiltva. És nem, át kell neki adnia az idézést. Akkor a kalapot mutattam, arra se jön le, megmutatom neki az idézést. What now? Más variációt nem tudom. A kutyával szagoltassuk meg az ablakot. What do you think you're doing? I'm throwing the subpoena. You can't do that. You have to hand it to him.
Fölmenni nem tudsz. Nem. A fotó. Már mondta, hogy biztos, hogy nem tenne jót a téridő kontinumnak, hogyha meg nem született fiáról mutatnék neki képet. Akkor mutasd a kalapot. I don't think Arthur would respond to that recording. He only listens to Tannen. Quit bugging me, or I'll tell Kid! Valahogy el kéne érni, hogy föl tud venni, hogy a Kid kimondja, hogy igenis kijöhet. Tud hangfelvétellel. De hogy... Aha. Kijárat a főtérre. Ahol mit szólsz? Ugyanaz a bamba feje van, mint a filmben. Valahogy azt kéne. Well, well, look who's back! They say rats always return to the scene of the sinking ship. Get 'em, Matches! Megint? És kajak megint jön egy ilyen jelenet. Tudom, mit mondott. What do you think you're doing up there, you scrawny little runt? Get down here right now! Megint igazán volt. Ja, én is erre gondoltam. Don't make me angry, Smucko! Get down here and face the music! I don't think they're in a talkative mood right now. You can't get away that easy. No! Einstein! Help! Már megint igazán volt. Lay off! Get away from me, you crazy nut! Go away, dog. We're busy here. Go on, scram. Hey! Where'd he go? Kicenzúrázták a Tényleg? Let him get away, idiot! Szerintem... Nem hiszem, amúgy csak bug volt valami. Fickó. Ja. Nem a fuck, hogy izért. Várjál, akkor most hogy megyünk vissza a térre? Vagy Einstein-el szagoltatunk, vagy erre csak elsétálunk? Hogy az előbb idejöttél, vagy nem tudsz ugyanúgy visszamenni? Tu szagoltas Einstein-nel megint. Nem fog tudni. Einstein-nel szagoltas. De most már tudjuk, hogy hol van, érted? De mégis enged vissza. Hol a kutya? This hat belongs to my grandfather. We'll get that subpoena delivered. Hogy megyünk vissza? Ja, várjál, nem innen... azt hiszem innen... volt, a börtön felé ment. Aha, kijárat Arthur lakásához. Menj és igyál egy csokis tejet, tejet kérek. Csokisat. Hát Attinak tényleg az kéne, a csokis tej, hát ha egy kicsit beindulnak az agytakervények. What now? A hangfelvétel. Azt nem mondta neki. Megint igazán volt. What do you think you're doing up there, you scrawny little runt? Get down here right now! It's Kid. Right away, boss.
Where's Kid? Na most várjál. Add oda az idézést. Arthur McFly? Yeah? Got something for you. Thanks. A subpoena? Ordering you to appear in court and provide evidence in the investigation into... Kid Tannen? Take it back! You can't get rid of it, Mr. McFly. Once you've been served, it's your duty to report to the court at the earliest possible time. Failure to do so could lead to a warrant for your arrest. Arrest! But Kid'll kill me. Stupid, stupid Artie. Holy cats, what am I gonna do? I suggest you avail yourself to the protection of the court. Oh gosh, oh gosh. De kalapot nem adtuk oda neki. Az idézés volt a lényeg, a kalap alapján találta meg a kutya. Oh, I hate doing stuff like that, but I won't have too much longer. No? Once we get that 190 proof alcohol and build my rocket drill, my future will be set and I'll be able to quit this crummy job. Ow! Oh, right. Ow! Na és most mit kell csinálni? Fel kell tojálni, mit ír? Nem az az egyik, a másik. I don't need to go in there anymore. Fel kell tojálni, mit ír? Emelhetnek alkoholkalorokét a nézzük meg a leégett cucchoz. Igen. Hát ha oda most már beenged. Hát van egy elejtett valami. Megmaradt egy üveg. Nem erre. Just think, in 55 years, I'll be able to rent 5-year-old movies on this spot. Just think, in 55 years, I'll be able to rent 5-year-old movies on this spot. Várjál? Akkor... Kérdezzük meg a nőt. A borbénál van szesz. Mert ugye annó a borbélyoknál ez a fejmasszásod, meg a mit tudom én mihez volt szeszük. Nézzük meg. Még mész tovább, ott a borbély. Nem, ez a... Várj, és az mi ez a gard... Ja, garniszáló. I better not go back in there. They're angry and they've got scissors. Most nézem, hogy a live megjelenés az eredeti, nem is az. Tényleg? Várj, nem. Back to the Future-ön van. Ott valami nem oké. I don't need anything in there, and I don't have any money. Várjál, a nővel dumáljunk már Stricklanddel. Mert az ilyen kajás, meg mit. Kajáldába esetleg. De ez kajás és nem piás. Kajás. Most hova mész? Hát akkor ide ad be izébe, nem nézzünk körbe. Hát, hogy be kéne menni valahogy a hátsó raktár. Na, jött a izé is. Ott van a cucc, az nem az? De szerintem az lesz. Hogyne? Hey, Q-Ball. What? The truck just arrived with a fresh shipment of, soup. Mondtam, hogy a konyhára kell menni már megint? Well, this is the regular soup, and this is the special soup. Tépem egyszer a húsikádat. Right. Special. Hírni fogsz. Ow. Hey, what are you doing? I'm spicing up the soup. It's my secret recipe. Listen, this ain't the Savoy, and we ain't here to feed these bozos no fancy soup. The boss has got a business to rebuild, so knock off the goofing and mind your business. All right. Just try the soup. Tudom, hát azért hoztalak ide. I can see why you want to keep this Nem, még a izébe lennék, ahol a Biff nem adja oda az órát. Látod? Még az is lehet. Na, Biff, nézzünk körbe. Beszélj csávóval. Are those all cabbage soup? Last time I checked.
Don't you have any other kinds of soup? No. Beszélj a What csávóval. about those barrels? What about him? What kind of soup is that? It's not Röp szét azt a majmot. It's special soup. What's special about it? It's made for Ah, pia grown-ups, van kid. benne. A soup for grown-ups? That's right, kid. Be nosy. See where it gets you. Can I have a barrel of De that várjál soup? már. Nem már! Barrel of soup? Absolutely not, kid. Even in times like these, I can tell you ain't that hungry. Várj. De nézzük már körbe. De nem már, hagyd már, hogy megszerezzem a levest. Nem hagyjuk, hogy megszerezzem. Elmegy a csávó. Na, most köszi. Ne, a ajtó nem bír benne? There's no way I'm gonna keep that door open without some help. Kérd meg megzi. Huddle up, Emmett. Huddle? Just listen up for a second. Emmett, I can't get into the door over there. Those tables are jamming it shut. The door? So your plan is to just waltz in there and take a barrel of alcohol? No, of course not. That would be stupid, right? I'll say. Still, I'd like to get that door open. I can't do anything from out here. Well, it's a simple matter of physics. A lever, some sort of stop. Let me see what I can come up with. There's no way I'm gonna keep that door open without some help. Kérdezzünk megint a mettet. Fehér... Várj. Csávóval nem beszél megint. I better not talk to him. I don't want to mess up his timeline. Akkor most kéne oda a izékre nyomjárokra a Mire? What barikádra. about those barrels? Can I take one of those? Look, kid, bowls. You get a bowl of soup and a cut of bread. The only person who gets barrels is the Strickland dame. Edna? That's right. She delivers the barrels to people and places what can't come into the soup kitchen. Organizations for the elderly and the infirm. You know, hospitals, orphanages, and whatnot. De nyomja izére, azokra ott, arra a faszomra, arra. What are those tables for? We keep a few extra tables around for our end-of-the-month hobo soirees. Could you move them out of the way? Not a chance. I could throw out my back. Várjál, akkor beszéljünk a... What are those tables for? We keep a few extra tables around for our end-of-the-month hobo soirees. Could you move them out of the way? Not a chance. I could ugyanazokat throw out my mondja. back. Nem, szerintem megint nem. Beszéljünk a Strickland nővel. Jó, az oké. Eureka! Itt is van. Megjött. Miss Strickland, come for some more soup? Come now, Mr. Donnelly. You know I wouldn't set one foot in this mockery of all that is good and decent if the poor of Hill Valley weren't so dependent on Mr. Tennant's overblown show of generosity. Was that a yes? Just give me the soup before I gag on the hypocrisy. I'll tell the boss you said hello. I'll just bet you will. Most ott valami változott az ajtóval. Miért? Pretty neat, Doc.
Nope. I'm still not getting through here. But at least those tables are propped up now. Beszélj a dokival. Most a felhalmozott asztalok. I hope Doc Jr.'s thingamabob holds out. Ó, nem. Tehát... El akarom mondani a logikámat. Ezt a hordó, amin van a hordó, azt el kéne, hogy vigye a csaj. Akkor lehet, hogy könnyű lesz az asztal, és azok eltolják ezt az ajtót. De viszont addig nem tudják, míg fönt van a piás hordó, az a rejtett lift. Menj vissza ennek? Nem jó. Már állandóan. Menj az ajtóra, a kijárati ajtóra. De most a nő már elvitt egy ilyen. Beszélj még vele. Hey, Miss Strickland. Oh, hello, Mr. Corleone. Try not to draw any undue attention my way. I'm on the trail of a hot new scoop, as we in the newspaper business say. Tudok ilyet, igen, azt mond neki. Igen. You asked me to tell you if one of the local charities is running low on soup. Does somebody need a visit from my soup cycle? The farm for unwanted children. Perhaps their parents don't want them because they eat too much. Igen. Hogy ne legyen ott már az utolsó hordó. Menj be. Nézzük meg most. Elnézem meg. De ott van még mindig. Várj, de nem. Most nyomj rá az ajtóra megint. Ja, ajtóra. Bocs, de lemegy úgyis hoz másikat, úgyhogy nem ezt nézzük. Jó, ha már félre nyomtál, mit hisztizel? Jaj, Istenem, nem igaz! Lehet, hogy ez az első és utolsó játékunk együtt, mesek fejvel. De most miért nem jön be a nő? Most nem értem. Most menj vissza. Basszom már. De ez is egy hülye script, hogy ott volt már, de még hoz rá. Tehát... Jó, mert levitték az útanak. Várjál, akkor nem az ajtó. Jó, menj tovább. Excuse me. You talking to me? Ne vedd meg nekem, Helga. Can I have a bowl of soup? You're a soup kitchen. What do you think? What kind of soup is this? It tastes like... Scrolle ribolita? I was gonna say week-old cabbage. Everyone's a critic. Look, all I got to work with is this 2-bit soup in a barrel and spice rack that hadn't been restocked since the Coolidge administration. What do you think I should do to perk this slop up? Let's see. Have you tried... Várjál. Salt? Salt?
What do you think? It's too bland? Too mild? I didn't put too much pepper in it, did I? I just think it could use a little more salt. No accounting for taste these days. Na most arrébb... Várj, ne. Arrébb tolta. Most kéne hát. Ott van még a izé? Hol? Ott De van. ezt eltolta, ettől nem tudjuk eltolni. Ja, Most menj hát. tényleg. De én azt hiszem a hordó miatt nem bírja. Pretty neat, Doc. Nope. I'm still not getting through here. But at least those tables are propped up now. Várjál, most kéne ráizélni lehet a hordóra. Nem, bazd meg, és visszatolta, bazd meg. Jó, megint mond neki, hogy sótlan a leves. What is it, kid? Okay, I've got some more ideas about your soup. Do tell. Let's see. Have you tried? Só. Paprikával. Salt? Nem már? You already did salt, remember? Oh, right. It could use a bit more, though. És mikor oda megy a izéhez, a kavaróhoz, akkor megint beszélni vele, vagy nem tudom. Nem tudok, mert nincs izé. Mindjárt most. Ne, álljon. The kitchen's for management only, rummy. Whoa! Akkor várjál, vele beszélj a csávóval. Okay. Hey, never mind. The kitchen's for Várjál, management kopogtasd meg only, most a rummy. csövet. Whoa! More soup? Please. Ooh. And tell Kid that soup or no soup, he's not fooling anyone. És a csaj után kell menni. And they picked up the barrel of hooch. Now all I have to do is to get it from her somehow. Menj ki. Akkor nem be kell jutni, hanem a nőtől kell elszedni. Lehet, hogy itt van még nála. De... Hol a leves? Nincs nála. Hey, Miss Strickland. Oh, hello, Mr. Corleo. Valahogy azt kell mondani, hogy adja neked, te majd elviszed Sober valami society is due to begin very soon. Tudom, azt igen. I know a place where the Stay Sober Society can meet. Oh, where? Felrobbantott zúgkocsma talán? Park. Mert ott tudod átadni az emetnek a... De Brown rezidencián is De az túl messze van a parknak, pont ott van. You can meet in the park. No, that's no good. Too many of the members sleep in the park. Akkor várj, igen? I know a place where the Stay Sober Society can meet. Oh, where? You could meet in the speakeasy, the one that got bombed last Wednesday. Now, wouldn't that be poetic irony? But I'm not sure the building is structurally safe. Nem, hülyeség, akkor még I know a place where the Stay Sober Society can meet. Oh, where? Akkor Brown rezidencia. The Brown residence. You mean Judge Brown's place? Yeah, I happen to be good friends with his son Emmett, and he's told me the judge would love to lend his place out for, you know, good causes like yours. Really? Why,
That's the most generous, public-spirited offer I've received in a month of Sundays. Please tell your friend Emmett we accept. And the offer couldn't have come at a better moment. It's almost time for the meeting to begin. Kilép. I got a book. Akkor meg kell mondani a fiúnak. Ja, bocs. Első, nem tudom, most személy... This might be a stupid question, but couldn't you have designed your rocket-powered drill to run on fuel that, you know, isn't illegal? Illegal? What does law have to do with science? Science has its own laws. You of all people should know that. Yeah. Some of us down at the patent office are wondering, what made you think of a rocket-powered drill? Ah, that'd be Journey to the Center of the Earth by Jules Verne. It was a revelation. Yeah, that's kind of what we figured. We'll score that hooch somehow. I'll keep cogitating. Looks pretty sturdy. For a girl's bike. De most nekem nem értem. Tudunk segítséget kérni? Passzomat már mindig segítsége. Hey, Miss Strickland. Hello, Mr. Corleone. I'm afraid I haven't much time. The meeting of the Stay Sober Society is due to begin very soon. You asked me to tell you if one of the local charities is running low on soup. Does somebody need a visit for my soup cycle? Nyugdíjas otthon? Ezt még nem próbáltuk. The rest home. No, it's way past their bedtime. Nem értem, akkor most ezt... Valahogy meg kell szerezni ezt az You alkoholt. asked me to tell you if one of the local charities is running low on soup. Does somebody need a visit for my soup cycle? Akkor csak ez nem. Igen. The Stay Sober Society. That's right! They'll soon be gathering at the Brown estate, and we haven't provided refreshments. I can't get over the generosity of your friend Emmett, volunteering his father's house for our meeting. Huh? Wait there! Michael! What in the name of Thomas Alva Edison do you think you're doing? Don't you get it? You need alcohol to run your drill, right? Those bootleggers at the soup kitchen won't let us get our hands on any of their hooch. But we can get Miss Strickland to pick it up for us and deliver it right to your door. No, out of the question. Why? I can't just let strangers invade my parents' house. What do we know about these people? They're sober. It says so right in the name. Well, okay, but Pop needs his peace and quiet at the end of the day. This meeting is sure to be too noisy for him. So get your dad a pair of earplugs. I can't tell my father to wear earplugs. I'll be quiet. You'll be quiet, right? Oh, yes! I play my tambourine very softly. You hear that? Yes, but what? But it's still impossible. Második. The thing of the Stay Sober Society. What'll happen to them? They can all fall off the wagon for all I care. But I promised Miss Strickland. It means so much to her. The answer is still no. Okay, forget the whole thing. We don't have to test your rocket-powered drill tonight. We don't? No. I'll take the train back to Washington and I'll tell the folks at the office to give the patent to Dr. McCoy. Wait! Jaj, azt hittük volna, hogy nem abban... Nagy, de geci a game. Az. You will instruct the members of the society to wipe their feet before they come inside. Then you are Emmett Brown. I thought as much. You have such a righteous face. Edna Strickland, I don't know how to thank you for your generosity. Pleased to meet you. The feeling is mutual. Mondtam.
Hogy itt belezúgott a nőbe? I've got a bad feeling about Bazzeg, this. megint nem hittél nekem? You worry too much. Szia, Emma. Bence! Szia, Bence. Well, we've served the subpoena and gotten a barrel of booze delivered to your house. Looks like we're off to your lab to build your rocket drill. You Jó nehéz do have szülés a volt lab, a right? szülés az eddigi. What kind of future patent holder would I be without a lab? Come on. Megoldjuk, ember, megoldjuk. Mert jók Hogy vagyunk. mit csináljuk? Gec, kurva jók vagyunk. I'm off to get the rocket drill. Good. Oh. Come on, let's go. Time waits for no Az man. izmom. Mit? Az izmom. Hova hagytad? Mikor vetted le? Figyelj, Gabi tudja. Nem. Milyen izom? Mindjárt jön majd, ha még itt van. Na, végre tovább léptünk már egy valami Don't videó. let the ramshackle nature of my laboratory fool you. If all goes according to plan, we'll soon be in milyen hosszú possession of the lehet most ez a powerful chapter rocket egy? fuel known to man. That's great. How? Well, it's very simple. This crankshaft induces a powerful direct current into the electrolysis chamber, producing hydrogen, which must be periodically released into the primary distillation barrel. While tending to the hydrogen, we'll also need to regularly sprinkle these shredded protein flakes into this aquarium of tuber bacteria to generate the necessary nitrogen to catalyze the reaction. Cool. Oh, hot! Extremely hot! The temperature of the reaction must be kept at a steady temperature of 623 degrees Kelvin by carefully pumping these bellows. Any questions? Kis finom lábacskádban. Emmett? Why is there a brace of drunkards gathering on our lawn? Sweet fancy Moses, it's my father! So? So, he doesn't know I'm engaging in acts of scientific exploration in here. He thinks this is where I go to pour through my law books. Oh. You tend to the reaction, I'll try to get rid of him. Tend to the what? Can't we just start over after he's gone? It's too late. The reaction's already started. Don't worry. I'll try to help you out where I can. But... Coming, father! Bazd meg. Father! Don't you father me, Természetesen mit child. mondott? Mert én Why gólt won't you kurván. release me from your unattainable expectations? You don't know what Mit mondott? someday you are going Oj, ne. to learn. Elbaszunk az egészet, és így jövünk. Listen to the words I'm emphasizing. Don't you turn your back on me. Is it my fault if I don't get a spark out of laws and statutes? Először valamit ezzel mondott. What did you do? Emmett, who are you talking to in there? A nagybetű, itt nagyon kell figyelni, hogy mit mond. Hát igen, azt mondja, a nagybetűkre kell figyelni. Burning passion, father, but it is not mine. You don't know what someday you are going to you will have to learn. To learn. You have no idea what kind of pressure I'm under. Someday you are going to Just pay attention to what I say. De nem mond semmi. De az apjával való beszélgetés. Pressuring me to be something I'm not. You don't know what someday you are going There is a flame inside me that cannot be quelled by your legalistic gobbledygook, father. Ez kurva jó. Maybe I should just get struck by lightning. Would that make you happy? Someday you are going Excellent. Now twist the valve there. Great. We're about a quarter of the way home. Emmett, get back here! Gyere csak vissza. You're going to find out. Know who invented fire Is it? pop? Megint I don't know either, but you can be damn sure it wasn't a lawyer. Hey,
You don't get to control my life just because you fed and clothed me for 17 years. Don't you have a release valve on your mouth somewhere? Ijesztő. What do you call a room full of lawyers trapped in a burning building? A good start. De azt mondta kiijesztő. Can't you see this is eating me up inside? You're going to find out when you get older. Most ezt nem értettem, bazd meg. I thought you were a scientist. Most miért mondta ilyen kétszer is? Tehát milyen vár még egyet, hogy... Lawyers are nothing but overblown bags of gas. This isn't food for thought, Pop. It's gruel. This may come as a shock to you, Pop, but not everyone wants to be a lawyer. You get older. There is a flame inside me that cannot be quelled by your legalistic. Igen, csak egymástan kétszer mondta, és nem tudtam, most mi van. Maybe I should just get struck by lightning. Would that make you happy? Get older. Halfway there. Emmett! Keep up the good work. What do you call a room full of lawyers trapped in a burning building? A good start. Father, why don't you ever listen to me? Someday! If it weren't for scientists, men like you would still be divining the future with sheep's bladders and goat gizzards. Most mi az, hogy felfúj? Nem, fúj az ez, nem? De ezt nem értem, nem, szerintem el van basszva, ne így csinálja már. És utána mond egy csomót még. Why should I honor your wishes? You treat me like common bacteria. What will it take to light a De nem jó, most már nem vicces. Really want to vent our dirty laundry in public like this? What are they feeding you in that school of yours? You look like a skeleton. Calm down. De látod? Tehát itt nem, ez nincs jó, ez nem jó, ez nem vicces, így el van basszva, amúgy szerintem ez nem jó. Nem ezen kellett volna izén, hogy elkúródjon, hanem az, hogy menjen. Nem, az, hogy nem engedi, hogy a... You have no idea what kind of pressure I'm under. What did you do? De milyen hólyag fönt? Van hólyag is? Az ez amúgy, vagy mi ez a izé? I don't know what's eating you, Father, but I wish you would go on a diet. Your ancestors are spinning in their graves right now. Mi volt? Ezt nem hiszem el, Geci. De te azt csinálod, pay attention to what I say. De nem, mert utána rögtön mond, most nem tudok olyan gyorsan nyomni, amit mond. Ez egy fasság. Why don't you go feed the ducks, Father? Do I get a turn to talk, or is this going to be another monologue? Pressure! You child, you don't know anything about pressure! De ez túl, nem, ez így nem jó, ez nagyon nem jó. De nem is tehát lehet, hogy valamit mond, miközben csinálja az animációt, tehát ez egy hülyeség. Itt csak annyit kellett volna, hogy sorrendiségre, ne gyorsosságra. Ez nem tetszik. Már elbaszták a kedvem, tehát ez így jó volt, és igen, ideges vagyok. Semmi értelme. De ideges vagyok, mert hülyén van megcsinálva. Na, most is miért nem jó? Az volt, és nem jó.
Don't touch anything until I tell you to. Megint én érezzem magam, hogy ilyenek, mert nem jó a játék. De igen, ezt írja el a game. Na, most mi az, hogy leráznom? A villám. Burn your bridges so cavalierly, my son. Gyorsan, The hotter you get, the more I know I'm right. Nem értem. Listen to the words I'm emphasizing. Nem, bazd meg. Figyelünk, csak túl gyors vagy, ennyire gyorsan nem. Why won't you release me from your unattainable expectations? This isn't food for thought, Pop. It's gruel. Pressure! You're a child. You don't know anything about pressure. You got... De most a nyomás... A nyomás szerintem megint a tűz lett volna, hogy fújtatni vele. Nem egyértelmű, de lehet egyébként a magyarítás a szar. You don't like my performance at the courthouse, then fire me! If it weren't for scientists, men like you would still be divining the future with sheep's bladders and goat gizzards. Name one great thing ever generated by a lawyer. Igen, mert levaladtunk az elejéről, Jogi. Szívem. Just pay attention to what I Most say. már ideges vagyok. De ideges vagyok, nem sikerül. Tegyük félre is, hogy A lófasz. Invented fire, Pop? I don't know either, but you can be damn sure it wasn't a lawyer. Oh, what use as a Ennyi, így kéne, microorganism ennyi, for kéne, egy 3 percen kéne lennenek a I része. strongly object to the current of this conversation, Father. Law may be your burning passion, Father, but it is not mine. Are you trying to spin this argument around to my failings? Sunday! Why should I honor your wishes? You treat me like common bacteria. De nem... Ez hogy annyira gyorsan váltja, és ugye amikor fehér, akkor kéne rányomni, de mikor már volt... De azt is figyelem, hogy most mikor beszél a Emmet, mikor az apja. Some bronze have been officers of the court since God's heavenly spark. Igen, most már rájöttem, hogy a kék az Emmet. By Galileo's rotations, do you ever listen to yourself? Keep bellowing like that. Can't you see this is eating me up inside? Father, why don't you ever listen to me? Sunday! Is it my fault if I don't get a spark out of laws and statutes? What will it take to light a fire under your unappreciative hindquarters? Law may be your burning passion, Father, but it is not mine. You didn't Pressuring me to be something I'm not. Your ancestors are spinning in their graves right now. Almost there. Akkor csak a fehérre figyelj. Az kék, az kék. Father! Why don't you go feed the ducks, Father? Don't you have a release valve on your mouth somewhere? You don't get to control my life just because you fed and clothed me for 17 years. Lawyers are nothing but overblown bags of gas. This may come as a shock to you, Pop, but not everyone wants to be a lawyer. I don't know what's eating you, Father, but I wish you would go on a diet. Stop being such a crank! If it weren't for scientists, men like you would still be divining the future with sheep's bladders and goat gizzards. Name one great thing ever generated by a lawyer. Don't touch anything until I tell you to. De kék, ő mondta, hogy szikra. I call a room full of lawyers trapped in a burning building a good start. You really want to vent our dirty laundry in public like this? How many times do I have to prove myself to you before I can shake your overbearing criticism? De most mi az, hogy leráz?
De most komolyan, de miért nem egyértelmű? Akkor az megint az etetés lenne, mert De most tényleg, de most ez egy fasság, geci. És ezzel megy egy fél óra. Nem vagyok nyugi, ez felháborítóan szar. You don't like my performance at the courthouse, then fire me! What did you do? Mate! Lawyers are nothing but overblown bags of gas. Szerintem is, de magyarításon megkavaró faszba, csak nem tudom minek, bazd But you meg. can be damn sure it wasn't a lawyer. Why must you always scatter condescension my way? Na, megyél már! Why don't you go feed the ducks, father? I get a turn. De most... Just pay attention to what I say. De a lerázna meg a lerázásra a etetést elfogadta. Utána etetésre nem fogadja az etetést. This isn't food for thought, Pop. It's gruel. Pressuring me to be something I'm not. I don't know what's eating you, Father, but I wish it would go on a diet. De most mi van? De... Why are you always bellowing at me? Nem, mert egy tehát annyira, és nyomok rá, és nem fogadja el, geci. Ez nagyon szar ez a rész. Nagyon. Ez amennyire legelőször elkezdtem nevetni rajta, hogy jó, annyira szar lett megcsinálva. Ezt nem hiszem el, geci, meg kell basszani. What use as a microorganism for long? By Galileo's rotations, do you ever listen to yourself? Don't you have a release valve on your mouth somewhere? You are going to learn, boy. Stop getting so hot under the collar, Pop. Can't you see this is eating me up inside? You have no idea what kind of pressure I'm under. Why should I honor your wishes? You treat me like common bacteria. I strongly object to the current of this conversation, Father. De mire... You don't get to control my life just because you fed and clothed me for 17 years. I'm afraid we'll have to take this up later, Pop. My soup's about to boil over. Ez marha szar volt. Ez brutál szar. Nem, szar volt. Jó lett volna, ha nem ilyen szopatós. Ez egyetemért ezt még felbasztozom. De nem tudom miért erre kellett kidizájnolni, nem arra, hogy élvezd. Engem felkúrt az enyém ez. Az, hogy túl hülyén lett megcsinálva. Eureka! Telltale. Now all we gotta do is fuel up the old rocket power drill and you and I Jó, can... nem szeretem az ilyet. Emberi hülyeségnek a szarulnak megcsinálva. The last train for DC leaves in just a few minutes. All right. De nem azt, hogy get this baby to the U.S. Patent Office. Exactly. So tell me, Michael, when can I expect to hear Nem back from the szeretem, hogy Patent játék Office? elbassza, az amúgy jó hangulat van. Mi van most? És akkor ilyenkor már nem figyelek a játékot, de mindegy, megszűnt a Telltale, most meg kezdem érteni miért. I can't. Huh? Emmett, I'm not from the patent office. I don't understand. I lied to you, but I didn't want to. It was the only way I can get you to trust me. See, there's somebody who's in big trouble. Someone very important to me, to both of us. I can't tell you who, but I need to save him tonight, and I need your invention to do it. I'll get it back to you, I promise. And Emmett, you're gonna be a great inventor. Mindegy, hagyjuk, leszarom, ez lehetett volna egy jó pontja, és pont a legszarabb volt. The throttle at about 8.
megcsináltuk. Szemlélet végén nem sokkal már elég idő játékban. Tudsz képest 3 órája szorogolunk vele. Jó, hát mindjárt kimegyünk. Okay, Doc, I got the drill. Now let's get you out of here. Come on, start. Mr. Corleone! You're too late! Too late? The Doc's not supposed to be... Doc! They're moving him to another facility for safekeeping! Oh, I better go get a quote from the police chief. Nagy sok hű volt semmi. Paddy wagon intercepted. Suspect slain. And they're still after him. How am I gonna rescue him now? Biciklivel. There's no way Ed and his bike is gonna be fast enough to catch up with that paddy wagon. Or is there? Ha izét rá kéne szerelni. Ezt a vackot. At least the rocket part came out of this in one piece. Meg úgy olyan löketet az apukám. Alright, I'm coming, Doc. Nem tudom, engem most egy kicsit elveszített a játékon, felbaszta az enyém. Nem szeretem az ilyet. Ez egy rossz game design. You're still in danger, Doc. I've gotta get you out of here. What's that? I said you're still in danger. Never mind, never mind. Get me out of here, and we'll talk later. Na? Csinálod? Lakad? They're locked. I know. They won't budge. Jobb tudsz menni, jobbra-balra. Ki a szélére kiviszi. They won't budge. Ott van valami doboz. Ez mi? Ott a kocsi. Ne, hogy a tárgylistába menj bele. Kéz. Az a kerek? De úgy közben a kereket leszedni, az elég nagy fasság. Próbáld meg. Nem. Menj a másik oldal, bal oldalára. Aha, ezt a kereket szed le. A kerékkulccsal, Hát valamire jó lesz. Ez mit rakott el? Tárcsát, vagy mi? I don't think throwing the hubcap at that would do any good. Nem tudsz még arrébb menni, ahogy nem. What's he doing here? Tárcsát neki.
Ne oda, ne a... Oda. I don't think throwing the hubcap at that would do any good. Akkor Dokinak. I don't think throwing the hubcap at that would do any good. Akkor túloldalán a kocsinak. Doki ne oda, hanem ugye a szél úgy. Tört be a izét. I don't think throwing the hubcap at that would do any good. Kéz, várj úgy. Kulcsra vidd rá, benne? Kulcsra vidd rá. Keys. The window's shut tight. Adj egy picit. I don't think throwing the hubcap at that would do any good. No good. The window's shut. De tényleg, hogy a Biff vezeti az autót szerintem? Vagy mi a, nem a Biff, a Kid? Ez mi volt? Add oda a Dokinak és hátra a Doki belőle. I don't think so. Ezt nem értem. Set up a distraction. Kid 10 is driving the truck. Captain, that explains a lot. Keys are on the dashboard, but I can't reach them. You need a protraction appurtenance. What? A reach extender. I can't break the lock. There's a key, but it's probably up front. I'll be back. I'll wait right here. De az baj, hogy... De a tárcsa egyébként nem tudom. It's a hubcap. Miért jó, hogy a... Ármoztatnál felépült talán, ha De nem szerintem nem betörni kéne az ablakot. Micsoda filmet van szükség, ott volt legalul. They won't budge. Nagyon nem megy ki tippet. Faszom már nem lehet rájönni. Hát igen, antenna, ezt ennyi antenna. Antenna megvan. I need a distraction. Leave it to me. Hey, driver! You're driving too fast. Watch how you take those curves. What are you trying to do? Kill me? I object to your tone of voice, and I find this seat distinctly uncomfortable. Do you have a pillow I can sit on? Hey,
I'm talking to you, driver. Don't ignore me. You! Thanks, Doc. I guess that's why they call you the Streak. How did you know that? I have my sources. Stand back, Doc. Marty! Oh! How you doing, Doc? Hey, Legs taken. How many bullets has he got in that thing? Where are you? Ow! Son of a Meg is bitch! tényleg iszapodjuk miért nem félik össze. Tényleg. Igen, az egyből leesett, hogy a tárcsával megdobni. Mert ugye a izébe is, a filmbe is volt, hogy így dobta a tányért. Na várj most. Ugye még most? The throttle! Oh! És megint D. Jones. Megint trágya. Került future. Doc, are you okay? I'm fine. But I wonder what sorts of bizarre repercussions my younger self's invention of a flying bicycle will have on the timeline. Did you know that would happen? I had a suspicion. I never could keep those rockets from exploding. So, what do we do now? Now we get back to 1986 before our interactions with the past inevitably cascade into a calamitous future. Where'd you leave Einstein? Doc? He's not in the pound, is he? No, but I think we've got bigger problems right now. Great Scott! Mi van? Menj már a picsába, de most komolyan. És mitől tűnt el Marty? Valamit csináltunk. What's happening? I don't know. We'll have to be careful not to run into ourselves. Hey, fellas. All right, McFly. Let's go see the boss. History says Tanner will be arrested by a rookie cop by the name of Danny Parker. I fear that nothing will save Hill Valley from descending into the Va, fires of én is erre chaos and gondoltam, hogy corruption. a maga az idézés. Mert odaadtad az idézést, amit valószínűleg nem kellett volna. Kapjuk el Tenent, az a kövi. Ezáltal ugye sittelik, és nem ismeri meg nagy mucit, így nem születik meg a kis McFly. Baj. Bazd meg, és most el kell érni, hogy vigyenek a... Igen, 5 epizód van. És azt majd végignyomjuk mindezt, mert szerintem, hogy így szép lassan. Na, hát egyetlen voltunk az 5-ből akkor. Ja, csak sajnálom a végén ezt a kotyvasztóst, ez felkúrta az anyag, nem töltöm. Mert én szívesen elbíbelődök, legyetek elmászkáltunk ott az udvaron, a étterembe izének. Van türelmem, de azt hiszem, amikor hülyének néz egy game, hogy csinálod és nem jó. Tehát
ezt nem így kellett volna, az, hogy csak meglegyen az, hogy mit mond, és már nyomod. Vagy lehetett volna az, hogy gyorsan elmond 3-at, és azt megjegyzed. De nem az, hogy mondom, vagy csinálom, és akkor már mondja, és azt tudod, hogy mi van. Igen. Na, szívem, holnap folytatjuk? Mehet holnap. Tehát a napokban ezeket megpróbáljuk megcsinálgatni. A héten együtt vagyunk. Csak a héten vagyunk együtt? Nem úgy, te hülye, hanem itt vagyok veled. Ettem az életedet egész héten. Kettszerda dolgozom, de szerintem a többi napon egy-egy részeket letolhatunk, aztán szép lassan meg leszünk vele a héten. Jó van. Na, skacok. Akkor gyerekek, holnap. Ja, 5 részes. Egyébként azt nem érzem, hogy most rájomok, hogy folytatás. Akkor kezdi a következő. Nem, mert az egy másik indító fájlom van. Én úgy tudom. Ja, mindegy, szerintem az csak itt most csak visszatölteni azt a chaptert, ami az utolsó volt. Egy hét szerelem. Ez lehetne egy film címe. Hát úgy néz ki az egy hét szerelem, hogy édesanyám a héten szabadságon van, és ő vigyáz a szarosokra, így ezáltal egész héten eszem az életét az én drágámnak. Nem eszed az életemet? Nem, annyira nem. De a lényeg, hogy egy hétig együtt tudunk most lenni. Én nem Ja, most dolgozni, meg most ilyen, tudjátok, évvégi van, ilyen pi, meg náluk évvégi pi. Nálam még 2 nap meló van ebben az évben, aztán majd csak január 9-én vagy 10-én kezdek megint. Úgyhogy gyakorlatilag 2 hét pihim lesz. Ja, na. Úgyhogy majd még akkor talizunk, legyetek jók. Köszi a figyelmet, legyetek jók, és akkor majd nyomjuk még. Majd gyertek, tartsatok velünk, addig is jók legyetek, sziasztok, ciao.